Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you all for being here today. Köszönöm mindenkinek, hogy itt van. We'll begin with prayers. Kezdjük az imákkal. Om Gyanati Mirandasya Gyananchalanchalanchalanchalanchaya Chakshurunirtam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langaite Grim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurundinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So, today we continue with Canto 2. Ma folytatjuk a második énekkel való foglalkozást. Last week we covered the first 3 chapters of the second canto. Múlt héten az első 3 fejezetet vettük. And today we have a busy day. We're covering 4 chapters. Ma nagyon sűrű napunk lesz, mert 4 fejezetet fogunk Chapters 4, 5, venni. 4, 5, 6 and 7. 4-től 7-ig. But as always, before we begin the topics of the second canto, we will do our prayers from Sanatana Goswami. Sanatana Goswami imáival kezdjük, mielőtt belekezdenénk a második ének témáiba. I remind you, especially those who came to the first canto sessions, also these prayers are very beautiful and very potent. Emlékeztetném azokat, akik már az első sorozaton itt voltak, hogy ezek nagyon szép és nagyon hatékony imák. And like any prayers, they're really active and live and especially powerful when we actually enter into them. És különösen, hogyha tényleg beléjük merülünk, akkor különösen erősek és hatékonyak. So we should know by now what the essence of these prayers are, what they mean. Mostanra már azért illik tudnunk, hogy mit jelentenek ezek az imák. And really understand that this Bhagavatam isn't just ink and paper. És mostanra már talán értjük, hogy ez a Bhagavatam az nem egyszerűen csak tinta a papíron. It's not just a book like the books you read at school. Nem olyan könyv, mint a tankönyveink az iskolában. Śrīmad-Bhāgavatam is a personality, this is Krishna himself. Śrīmad-Bhāgavatam egy személyiség, és ő maga Krishna. And when Krishna left the world, personally, he left the Bhagavatam. Amikor Krishna személyében elhagyta ezt a világot, akkor itt hagyta nekünk a Bhagavatamot. In order to bring light to this very dark Kali Yuga. Azért, hogy ebbe a sötét Kali Yugába fényt hozzon. And you look around and it's a very dark age. Hogyha körülnézünk, látjuk, hogy ez egy nagyon sötét korszak. So, call and response as always. Akkor legyen megint ilyen felelgetős. Sarva Shastradi Piyusha Sarva Shastradi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Titaditya Kalidvādontitāditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Prema Varshyaksharayate Prema Varshyaksharayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandho Matsangin Madeka Bandho Matsangin Madguru Manmahadhana Madguru Manmahadhana Mannishtarka Madbhagya Mannishtarak Magdya Maddananda Namostute Madananda Namostute Asadu Sadhu Tattayin Asadu Sadhu Tadayin Atini Chochatakara Atini Chochatakara Hanamuncha Kadachinmam Hanamuncha Kadachinmam Premna Hrit Kantayospura Premna Hrit Kantayospura. Someone to read the Hungarian translation for the first verse. Valaki olvassa el a magyar fordítását az első versnek.
Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából kötődtek. Ó, a védák legkiemelkedőbb transzendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövében rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Next one. Ó Vaisnava Hammasták élet levegője, ó Uram, te vagy annak a megfárdán, hogy elosztassa a kaliuga sötétségét. Te valójában Krishna vagy, aki visszatérünk között. So you're Krishna who has returned. Tehát Krishna, aki visszatért közénk. It's very personal. Nagyon személyes. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaiból a tiszta Isten szeretet esője hullik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krishna inkarnációja vagy. Next. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítóm, ó nagy gazdagságom, ó megmentőm, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom neked. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szentét a szentségteleneket, ó a legelesettebbek felszabadítója, kérlek soha ne hagyj el, kérlek nyilvánulj meg szívemben és torkomban, a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. So, just to remind us all. Egy kis emlékeztető mindannyiunknak. Last week we discussed chapters 1 to 3 of the second canto. Ugye múlt héten a második ének 1-től 3. fejezeteket vettük. Who remembers what the main themes were? Ki emlékszik arra, hogy mik voltak a lényeges pontok? How does it begin? Hogy kezdődik? Yes. Az első pár vers arról szól, hogy mit ne tegyünk, ugye a bűnmérjásáról szól. Utána pedig a vallásnak különböző formáit mutatja be. So it starts with what to do, what not to do, and the various forms of religion. Yes. Rupamati, would you like to add something? Maybe I'm mistaken, but the first is the answer should describe the education policy. Yes. What was Parikshit Maharaj's question? Mi volt Parikshit Maharaj kérdése, amire választ kapott? Yes. What is the duty of someone who's Mi a about to die? kötelesség annak, aki éppen meghalni készül? So at the end of the first canto, this was Parikshit Maharaj's question Az első ének végén ez volt Parikshit Maharaj kérdése for Shukadev Goswami. Shukadev Goswamihoz. And Shukadev Goswami, the first verse of the second canto, he glorifies this question. A Shukadev Goswami a második ének első versében dicsőíti ezt a kérdést. Why is it important? Because this is for the benefit of humanity. Miért olyan fontos? Mert ez az egész emberiség javát szolgálja. Because humanity is so absorbed in enjoying themselves, sense gratification. Az emberiség annyira el van merülve az élvezetekben, az érzékkielégítésben, And that's particularly the case in Kali Yuga. és ez Kali Jugában különösen így van. People need to hear about this topic. Az embereknek muszáj hallani erről a And témáról. therefore it is for the benefit of humanity. Tehát ez az egész emberiség javát szolgálja. And then, as Mataji said, for the next 3 verses, he just says, this is what you should not do. És ahogy a Mataji mondta, hogy ezek azok a dolgok, amiket nem szabad You should csinálni. not be like a hog, dog, camel, and ass. Ne légy olyan, mint egy disznó, egy kutya, egy teve, vagy egy szamár. These people have no interest in hearing the topics of Krishna. Az ilyen embereknek nincs érdeklődésük a Krishnáról szóló témák iránt. They're too absorbed in living a sophisticated animal life. Túlságosan el vannak merülve abba, hogy egy kifinomult, de mégis állati életet Shukadev éljenek. Goswami is strong. Shukadev Goswami nem válogatja meg a szavait. This is the quality of a sadhu. Ilyen egy szadú, ilyen egy bölcs.
Santa evasya chindanti manovya sangam uktibi. Santas, sadhus, they cut the mental attachments. A szaduk azok elvágják az elmének a ragaszkodásait. And then he gives the answer. In the 5th verse, he gives the answer. What should you do? Az 5. versben megadja a választ, hogy mit kell csinálni. You should hear about Krishna, chant about Krishna, and remember Krishna. Ugye kell hallanunk Krishnáról, kell énekelnünk Krishnáról, és emlékeznünk kell Krishnára. In one verse, he gives the answer. Egyetlen versben megadja a választ. We could stop there, Akár itt meg is állhatnánk, but he elaborates a little bit. de aztán ő azért ezt In kidolgozza. another 11 cantos, he elaborates on this answer. Tehát még 11 éneken keresztül ezt szépen kifejti. And because his audience is mixed, Igen, because a hallgatóság az vegyes, he speaks about various different processes of yoga. ezért a joga különböző folyamatairól beszél. Different ways of connecting with the Lord. Különböző módokról, ahogyan az Úrhoz What's kapcsolódhatunk. the first way? Mi az első módja? So here in the 2nd canto, he doesn't speak about karma yoga. A második énekben nem beszél a karma jogáról. Actually, in one sense, it is about karma yoga. Persze bizonyos értelemben igen, ez karma joga, de It could be connected, but specifically he speaks about Virat Rupa. igen, beszél a Virat Rupáról So the beszél. universal form he speaks about. Az univerzális We formáról. spoke about the difference between Vishwarup and Virat Rup. Beszél a Vishvarupa és a Virat Rup különbségéről. The second process he spoke about was A második folyamat, amiről beszél, mi volt? Paramatma realization. A felső lélek megvalósítása. Yeah. And so within that, he also speaks about the Ashtanga yoga, 8-limbed bhakti. Ezután 8-limbed az yoga. Ashtanga jogáról, tehát a Bhakti 8 végtagjáról, vagy Sorry, not tagjár. bhakti, not bhakti, of yoga. Tehát a joga 8 lépcsőjéről beszél, Yes, vagy yes. lábáról beszél. And what is the dharan ashraya? What is the focus of one's meditation? És arról, hogy mi az ember meditációnak mi a fókusza. And for the Ashtanga yogi, it will be generally the Paramatma. Az Ashtanga jogi számára általában az a paramátmá. And then the third process that he speaks about is És mi a harmadik folyamat, amiről beszél? demigod worship. Demigod worship. Igen, a félisten imádat. And he elaborates a little bit on that. Egy kicsit erről is beszél részletesebben. And then ultimately, what does, in the 3rd chapter, what does Shukadev Goswami say? És mit mond a harmadik fejezetben Sukadev Goswami? He says, don't worship the universal form. Azt mondja, ne imádd az univerzális First he formát. says, these are possibilities. Felsorolja először, hogy mik a lehetőségek, But he says, don't do it. de azt mondja, ne csináld. Don't worship Paramatma. Ne imádd a paramátmát, Don't worship demigods. ne imádd a félisteneket. He says, akama sarvakamova moksha kama udharadi tivrena bhakti yogena yajita purusham param. Whatever is in your heart, you have all desires, you have no desires, you want liberation. Tehát, hogy bármi legyen a szívedben, vannak vágyaid, vagy nincsenek vágyaid, akarod-e felszabadulást, Tivrena bhakti yogena engage in intense devotional foglald le service magad intenzív, odaadó szolgálatban. unto the supreme transcendent Lord Shri A Krishna. Sri Krishna iránt, a legfelsőbb transzcendentális Úr iránt. This is the best process, the topmost process, the superiormost process. Ez a legjobb módszer, ez a csúcsmódszer, ez a legmagasabb módszer. And this is the essence of life, Shukadev Goswami explains. És hát röviden megfogalmazva ez az élet lényege. So, in a very quick summary, that is the first 3 chapters of the 2nd canto. Tehát így röviden összefoglalva ez a második ének első 3 fejezetének a lényege. Today, we see discussion on the universal creation. Ma azzal fogunk foglalkozni, hogy az univerzális teremtésnek a folyamata. A little more technical. Ez egy kicsit technikai lesz. We hear about primary and secondary creation. Fogunk hallani az elsődleges és másodlagos teremtésről. Why creation comes about.
És hogy egyáltalán miért kerül sor a teremtésre. How creation comes about. Hogyan kerül sor a teremtésre. When creation comes about. Mikor történik a teremtés. And who creates. És ki az, aki teremt. Yeah, so it's very interesting, it's informative, it's instructive. Ez nagyon informatív és nagyon tanulságos. You have to, it's not stories so much. Itt most nem történetek lesznek, It's details, technicalities. itt ilyen technikai részletek You lesznek. have to apply your intelligence. Itt tessék használni az intelligenciátokat. And we'll explain also today why this is relevant. És arról is fogunk beszélni ma, hogy ez miért érdekes. Why do we need to know this? Miért kell ezt nekünk tudni? Krishna is the supreme personality of Godhead, end of story. Worship him, bus, finish. Tehát Krishna az Istenség legfelsőbb személyisége, imádjuk őt, azt ennyi. Why do we need to know all of these details? Miért kell ezeket a részleteket Why megtudni? Shukadev Goswami explaining all of this? Miért megy ebbe bele ezekbe a részletekbe Shukadev Goswami? Yeah. And then next week we'll be talking about Parikshit Maharaj, who has many questions. A jövő héten pedig Parikshit Maharajról fogunk beszélni, akinek sok-sok kérdése lesz. Good students have questions. A jó diák az kérdez. And so Parikshit Maharaj, also here in these chapters, we'll also see he has questions. Here he has many questions. Ebbe a mai alkalommal is fogjuk látni, hogy vannak kérdései, de a következő alkalommal sok-sok kérdése lesz. So it's perfect questions, perfect answers. Tökéletes kérdések, tökéletes From the válaszok. perfect student to the perfect teacher. Egy tökéletes diáknak a tökéletes tanító felé való kérdései. And it's wonderful actually, it's very Csodálatos. wonderful. And this is all very, we have to learn from this, from many perspectives. És sok szempontból kell nekünk ebből tanulni. One thing is the information that we receive. Az egyik dolog az információ, amit így megkapunk. And what we do with that information, how do we process it and how does it transform our heart? Igen, és az, hogy mit csinálunk ezzel az információval, és hogyan változtatja meg ez a szívünket. The third chapter is actually entitled The Change of Heart. A harmadik fejezetnek tulajdonképpen az a címe, hogy a szív megváltozása. And this really summarizes what the Bhagavatam and what the process of bhakti is about. It is meant to lead to a transformation of the heart. És tulajdonképpen erről szól az egész Bhagavatam, arra való, hogy a szívet megváltoztassa. So every verse of the Bhagavatam is meant to, should and can lead to a change of heart. A Bhagavatam minden verse azért van, és képes arra, és az a jó, hogyha megváltoztatja a szívet. We have to consider and think, is this verse transforming my heart? Állandóan fel kell tennünk azt a kérdést, hogy ez a vers, ez megváltoztatja a szívemet? And if it's not, És ha nem, I mean, just hearing the Sanskrit will change the heart. hogy még csak pusztán az, hogyha a szanszkritot halljuk, már az megváltoztatja a szívet. Because this is a transcendental language. Mert ez egy transzcendentális nyelv. In the most transcendental of transcendental literatures. És ez a legtranszcendentálisabb irodalomnak a verseny. But aside from that, the insights of these verses should lead to a transformation of heart. De ettől eltekintve is a verseknek a tartalma az meg kell, hogy változtassa a szívünket. So we have to understand how to see these verses in such a way that they will stir the heart. Tehát meg kell tanulnunk, hogy hogyan kell fogadnunk ezeket a verseket, hogy tényleg megváltozzon a szívünk. Now there's 18,000 verses. De 18 000 versről beszélünk. This is a lifetime's task. Ez egy életre szóló feladat. But it's not feladat, it's not task. Ez igazán nem egy feladat, It's a lifetime's experience. egy élmény, egy életre szóló élmény. And, but it requires real absorption and engagement. De tényleg megkövetelő, hogy belemerüljünk és odaadjuk magunkat. And therefore a wise person organizes his or her life in such a way that they can absorb themselves in Bhagavatam. Tehát egy okos ember úgy szervezi az életét, hogy legyen módja feldolgozni, beszívni a Śrīmad-Bhāgavatam lényegét. Okay, so we begin with this second canto. Akkor most kezdjük a második éneket. Yeah. Okay, so universal creation is the theme for today. A világegyetem teremtése.
why did we become disconnected and how the material universe is created? Miért veszítettük el a kapcsolatot, és hogyan teremtik az univerzumokat? So the topics which we hear in the first three cantos, Parikshit Maharaj is hearing, Shukadeva Goswami is saying, connect with the Lord. Az első énekben The first three chapters. Az első 3 fejezet arról szól, hogy hogyan kapcsolódunk az Úrhoz. How do I connect with Krishna? How do I love Krishna? Hogyan szeressem Krisnát, hogyan lépjek kapcsolatba vele. How do I transform my heart? Hogyan változtassam meg a szívemet? So then Parikshit Maharaj is wondering a very obvious thing, but a very good question. Ez nyilvánvalónak hangzik, de mégis Parikshit Maharaj ezzel a kérdéssel He foglalkozik. says there's so much focus on becoming connected with Krishna, but how did I become disconnected in the first place? De ugye annyi szó esik arról, hogy hogyan kapcsolódjunk Krishnához, de hogyan vesztettük el ezt a kapcsolatot? How did I get into this God-forsaken situation? Hogy hogyan kerültem ebbe az Isten átkozta helyzetbe? How did I end up in this material world? Hogy kerültem ebbe a nyavajás anyagi világba Why egyáltalán? am I not eternally with Krishna? Why didn't I stay there? Miért nem vagyok én mindig Krisnával? Miért nem maradtam ott vele? So then this is a very important question. Ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés. And how did this material world become created? What actually happened? És egyáltalán ez az anyagi világ hogyan teremtődött? Miért történt meg? So there was a survey, and the survey was about how do people relax? Olvastam egy tanulmányt arról, hogy az emberek hogyan lazítanak. And in this survey there were 4 main ways that people relax. És ez a felmérés, ez négy módját különböztette meg annak, hogy az emberek hogyan lazítanak. The first way that they relax is by sleeping. Az első ilyen mód az alvás. Yeah, everyone likes sleeping. Mindenki szeret aludni. Prabhupada said sleeping is a waste of time. Prabhupada azt mondja, hogy az alvás az egy Sleep időpocséklás. as much as the body needs to, and the rest of the time be Krishna conscious. És azt mondja, hogy aludj annyit, amennyire feltétlen szüksége van a testnek, a fennmaradó időben pedig legyél Krishna tudatos. Everyone's body is different, but Prabhupada indicated 6 hours, 6.5 in some places. Prabhupada, persze mindenki más alkat, de Prabhupada azt mondja, hogy 6, max. 6,5 óra legyen. So people sleep in order to relax. Tehát ugye az emberek a pihenés, a lazítás érdekében alszanak. What else do they do? They go on holiday. Mi a második dolog, amit csinálnak? Hát mennek, szabadságra mennek. Number 3, they watch a movie. A harmadik, hogy mozit néznek. So these aren't devotees, of course. You know? Persze nem baktákról This is beszélünk. a survey of non-devotees. Ugye ez a baktákról szól. Because devotees don't watch movies, of course. Ugye természetesen ugye bakták nem néznek mozit, Obviously. nyilván. And then the 4th thing that people do to relax is intoxication. És a negyedik dolog, amit az emberek lazításra csinálnak, az a lerészegedés. So these are the top 4 ways in which people relax. Ez a 4 legfőbb módja annak, hogy az emberek hogy lazítanak. What's interesting is that all of these ways are disconnecting from reality. Az az érdekes ebben a 4 lazítási módszerben, hogy mind a 4 tulajdonképpen elszakítja a kapcsolatot a valósággal. Getting away from the humdrum of life. Hogy az élettel járó mókuskerék, tehát az élet mókuskerekéből való kiszállás. Yeah, you sleep and you just forget about everything. Alszol, és akkor mindenről All of the elfeledkezel. problems, all of the issues, you just switch off. Minden probléma, minden gond egyszerűen csak ki van kapcsolva. I went to New Rajadam for a couple of days. Egy pár napot voltam Új Rajadamban, Friday, Saturday I was there. hát tulajdonképpen csak péntek, szombaton Just voltam. allow me to switch off from everything. Csak azért, hogy kikapcsolódjam egy kicsit. And switch on to Krishna more, with a more focus. És hogy egy kicsit jobban rákapcsolódjak Krishnára. But of course, materialists, they want to switch off from all of the problems of life. They go on holiday and they do sense gratification. És persze, de a nem bakták, azok ugye ahhoz, hogy kikapcsolódjanak, azért mennek szabadságra, hogy eltávolodjanak a realitástól, és tehát igen. People watch movies and it allows them to absorb themselves in a
another reality, an alternative reality. Amikor moziba mennek, akkor azért mennek, hogy egy más valóságba merüljenek el. And forget about the reality of their lives. És hogy a saját életük valóságából kikapcsolódjanak, megfeledkezhessenek róla. And then intoxication is really, you just drink yourself, to, and you just forget about all of the problems. Ugye a lerészegedés, ez teljesen nyilvánvaló, hogy mindenféle tudatosságot kikapcsol, és ugye minden problémáról People megfeledkezünk. want to escape from life. Az emberek meg akarnak szabadulni az élettől, el People don't akarnak want to szakadni. face the reality of their existence. Nem akarják a létezésük valóságát tudomásul venni. But all of these escapes are temporary. De minden ilyen menekülés csak átmeneti. You go to sleep, you have to wake up. Hogyha elalszol, fel kell ébredni. You go on holiday, you have to come back. Elmész szabadságra, vissza kell jönni. You drink, Iszol, meaning alcohol. persze főleg You alkohol, get drunk, lerészegetsz, but you wake up in the morning. de reggel felébredsz. And you have a headache probably, És right? akkor persze valószínűleg fáj is a fejed. And life is still the same. És az élet ugyanolyan. You watch the movie, 2 hours later you come out of the cinema, life is still the same. Bemész a moziba, 2 órát eltöltesz ott, de amikor kijössz, az élet ugyanolyan marad. Back to the real world. Vissza a úgynevezett valódi világba. C.S. Lewis said that if we find ourselves desiring something which is not possible or just not happening in this world, then we should understand that actually this world isn't really built for us. It's not really our home. C.S. Lewis mondta, hogyha valami olyan vágyad van, you have a desire That we try for, but it igen, doesn't, van egy olyan vágyunk, amit csak próbálkozunk, de nem sikerül, abból megérthetjük, hogy ez a világ, amiben próbálkozunk, az nem arra lett tervezve, hogy itt éljünk. so young people, they'll still have this hope of trying. Amíg fiatal Okay, az ember, addig még van reménye, hogy próbálkozik, és talán sikerül. it'll happen. Előfordul. She'll come or he'll come, Akkor jön az álmok lovagja, vagy az álmok hölgye, right? Or or I'll get the dream job, megkapom az álomállást, or I'll be in this social bracket or this social bracket or vagy this. sikerül a szamár létrán, vagy a társadalmi létrán följebb másznom. So these hopes are there. Tehát ezek a remények, ezek ott vannak, But those who are more experienced, de akinek van egy kis tapasztalata, élettapasztalata, often it's older people, but you don't have to be old to be experienced. ez általában az idősebb embereket jelenti, de nem kell feltétlenül öregnek lenni ahhoz, hogy tapasztalatot szerezzünk. There's a realization that my hopes and desires cannot be fulfilled by this material creation. De tulajdonképpen előbb-utóbb az ember rájön, hogy az én anyagi vágyaim, mert ez az anyagi teremtés nem fogja kielégíteni. There may still be material desires floating around in the heart of such an individual. Egy ilyen egyénnek a szívében persze még mindig lehetnek anyagi vágyak, But the real step towards diminishing or really cutting those material desires is coming to the conclusion that this world is not for me. de ezeket a vágyakat akkor lehet teljesen kiírtani a szívből, hogyha megértjük, hogy ez a világ nem nekem lett teremtve. And this is really the conclusion of the Bhagavatam. And the first 3 chapters, we also spoke last week, speak a lot about detachment. Ugye ez a Bhagavatamnak a fő üzenete, és az első 3 fejezet, amivel foglalkoztunk a múlt héten, az tulajdonképpen erre próbál rávezetni minket. So we have to search for a deeper connection. Tehát keresnünk kell egy mélyebb kapcsolatot. Something that will give real satisfaction to the heart. Yenatma suprasiddhati. Valami, ami igazán kielégíti a szívet. Yeah. So then the question comes, okay, so if this material world is not for me, Akkor persze felmerül a kérdés, hogyha ez az anyagi világ nem nekem van, when did it come about? akkor egyáltalán hogy jött létre? Vagy mikor jött létre? How did it come about? Hogy jött létre? Who brought it about? Ki hozta létre? And why was it brought about? Minek? Yeah. What is a creation, maintenance and annihilation? Mi a teremtés, a fenntartás és a megsemmisítés? Now, in this discussion, we're not going to get into the fall down of the jiva.
Ebben a megbeszélésben nem fogunk a Jiva leeséséről I could just beszélni. see it was there in the minds of some of the devotees. Tehát, hogyha egyes bakták elmében ott volt, hogy erről fogunk beszélni, nem? Did we fall down from the spiritual world, yes or no? Hogy vajon a lelki világból estünk le, igen vagy nem? There are different perspectives on this. Ezt különféle módokon lehet megközelíteni. Srila Prabhupada said different things on it. Srila Prabhupada is különböző dolgokat mondott erről. The acharyas say give different perspectives. Az ácsárják is különböző szempontból foglalkoznak ezzel. Various papers have been written on it. Egy csomó tanulmányt írtak erről. The point is, if a house is on fire, you don't ask about how the fire came about, you want to get out. De a lényeg az, hogy ha ég a ház, akkor nem azon töprengünk, hogy miért gyulladt ki a ház, hanem gyerünk innen. Samsara dava nalalida loka. This house, meaning this material world, is on fire. Ez a ház, ami az anyagvilágot jelenti, ez most lángol. We are in the middle of a forest fire. Egy erdőtűz közepén vagyunk. We have to focus on getting out, not thinking about how the fire began. Arra kell koncentrálnunk, hogy kerülünk ki innen, nem arra, hogy most miért lett ez a That tűz. inquiry of how the fire began, that can come later. Lehet később foglalkozni azzal, hogy hogyan gyulladt ki ez a tűz, de most nem ez a And feladat. anyway, when we become perfect, we'll be much better equipped to understand these things. És hogyha tökéletesedünk, tökéletessé válunk, akkor könnyebben meg is értjük ezeket a So dolgokat. we shouldn't get bogged down by this question because many devotees do. Tehát ne ragadjunk le ennél a kérdésnél, mert sok bakta beleesik ebbe a hibába. Any questions so far? Van-e kérdés ezzel kapcsolatban, ami eddig elhangzott? Okay. Again? Okay. So, the material world. Az anyagi világ. A summary of what we're going to talk about today. Pár dolog, amiről ma beszélni fogunk. So the process of creation, this is really spoken about in the 4th and 5th chapters. A teremtés folyamata, a 4. és 5. fejezet foglalkozik vele. Chapter 6 is entitled The Purusha Shukta Confirmed. A 6. fejezet az a Purusha Shukta megerősítése. Yeah? And it's really speaking about the universal form and anyway, we'll speak about it. We'll come És to akkor és az univerzális formáról szólt, de most fogunk erről beszélni, úgyhogy most hagyjuk. And then the 7th chapter is all about incarnations. És a 7. fejezet az inkarnációkról szól. We're going to be focusing on this 4 Most and 5. először a 4-es és 5-ösre We koncentrálunk. will cover these chapters, but the focus today will be these. Azért foglalkozunk a 6-os, 7-essel is, de a fő fókuszunk a 4-es, 5-ös lesz. Now it's interesting, usually before you begin speaking, you chant some sort of mangala charan. Ugye érdekes, hogy mielőtt az ember beszélni kezd, azért valamilyen mangalácsára imákat elmond. Why do we chant mangala charan? To create auspiciousness. Hogy azért énekeljük ezeket az imákat, hogy egy kedvezőséget invitáljunk, hívjunk meg. To beg blessings from the predecessors, from our spiritual masters, our lineage. Hogy könyörögjünk a kegyért az előttünk járóknak, az ácsárjáknak, a lelki tanítómesternek. We have a mangala charan, which is quite long, Prabhupada gave. We have a mangala charan. Van ez a mangalácsaran, de ez elég hosszú. So it starts with Om Gyanata Mirandasya Gyanata. Ezért csak ezt mondjuk, ezt az imát. And then it continues Gyantam Gyananjana Shlakya Chakshur Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Svapadantikam. Okay, it's good. So many devotees know it. And Ugye so this is, nagyon jó, hogy sokan tudják. yeah, so this is the Mangala Charan. Ez a mangalácsaran. Shukadev Goswami, in the first chapter of the second canto, that's the first time he speaks in the Bhagavatam. A második ének első fejezetében szólal meg először Shukadev Goswami. And the Acharyas explain that Shukadev Goswami doesn't begin with a Mangala Charan. És az ácsárják megemlítik, hogy Shukadev Goswami nem ezzel a mangalácsarannal kezdi. He doesn't begin with any prayers. Nem is mond imákat. He just starts preaching.
Csak elkezdi bele a prédikálásba because he's belevágni. so excited to speak. Mert annyira izgatott, hogy beszélhet. This question is so relevant and so juicy. Ez egy annyira zaftos kérdés, annyira fontos He kérdés, just dives right into the hogy ocean. egyből fejest ugrik az óceánba. And then they explain that here in the beginning of the 4th chapter, he kind of comes to his senses. És akkor itt a 4. fejezet elején egy kicsit magához tér. And he says, oh, I forgot the prayers. Elfelejtettem az imákat. I need to chant prayers before I speak. Hát kellett volna imákat mondanom, mielőtt beszélek. Yeah, so even Shukadev Goswami needs to chant prayers before he speaks. Tehát ugye még Shukadev Goswaminak is kell imákat mondani, mielőtt elkezd beszélni. So at the beginning of this 4th chapter, Shukadev Goswami says many beautiful, wonderful prayers glorifying the Lord Krishna. A 4. fejezet elején Shukadev Goswami egy sor gyönyörű imát mond, amivel dicsőíti a legfelsőbb Urat. When I read this, I was just reflecting on what a wonderful process hearing and chanting is. Amikor ezt olvastam, elgondolkoztam azon, hogy milyen csodálatos folyamat ez, az éneklés és a hallás. You have the perfect student in Parikshit Maharaj. Itt van egy tökéletes diák, Parikshit Maharaj. And we spoke in the first cantos about adhikar. What is the qualification of a speaker and the qualification of a listener? Ugye az elsőnek arról szól, hogy mi a beszélőnek és mi a hallgatónak az adhikárja, a képesítése. Yeah, so first canto is adhikar tattva. Tehát az első ének az adhikárról szól. And the second canto, does anyone remember what it's about? És emlékszik valaki, hogy a második ének az miről szól? Sadhana. What do you say? Gyakorlatról. Yes. Practice. Yeah. So canto 1, adhikar. Első ének, 2, sadhana. második ének sadhana. 3, Sadhya, bocsánat. anyone remember? Sadhana. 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 Oké, sadhana. Oké. Canto 3, A 3. ének, Canto 1 is adhikar tattva. Canto 2, sadhana tattva. Canto 3 is... We did this in the first canto. az első éneknél ezt megbeszéltük pedig. Yes. Sarga. Yeah? Sarga. Sarga means primary creation. Sarga azt jelenti az elsődleges teremtés. And canto 4, someone else? Visarga. 4-es. You know the verse? Yes? Atra sarga visargascha sthanam poshnamutaya manvantare shanukatha nirodho muktir ashrayaha. So these are the 10 topics of the Bhagavatam. Ez a Bhagavatam 10 témája. Yeah. And so it's important. This is a verse which comes in it's 2:10:1. A második ének 10. fejezet első versében van ez. And it summarizes the 10 main topics of the Bhagavatam. És ez a Bhagavatam 10 fő témáját összegzi. So sarga is primary creation, visarga is secondary A creation. viszarga a másodrendű teremtés. Sarga első This is rendű. also relevant for today's session. És ez most érdekes a mai találkozásunk szempontjából. So we'll come back to this. Majd még erről beszélünk. So Shukadev Goswami, Parikshit Maharaj, this is guru and disciple. Ugye Shukadev Goswami és Parikshit Maharaj az a guru és a tanítvány. Parikshit Maharaj is a perfect disciple. Parikshit Maharaj egy tökéletes diák, tanítvány. He is eager to hear. Nagyon szeretne hallani. It's life and death. Ez az ő élete, hogy is mondjam, élet-halál kérdése. He's neki. about to die. Ő most meg fog halni. If you're about to die, then your whole perspective on life changes. Hogyha már halálra készülsz, az élettel kapcsolatos teljes látásmódod megváltozik. I need to hear. Hallanom kell. I need to understand. Értenem kell. This is
the most important, there's nothing else in my world. He's given up the kingdom, he's given everything up. He's just there to hear. Semmi más nincs már a világon, otthagyta a királyságát, mindent otthagyott, most már csak hallani akar. And Shukadev Goswami is the perfect teacher. He's an eternal associate of the Lord. Shukadev Goswami tökéletes tanár, ő egy tiszta híve az Úrnak, a legfelsőbb And Úrnak. so he's so enthusiastic to speak because his audience, and particularly Pariksha Maharaj, is so enthusiastic to hear. És azért is ennyire lelkes, hogy beszéljen, mert a hallgatósága, különösen Pariksit Maharaj nagyon-nagyon lelkesen hallgatja őt. So this is what we see. This process becomes very rich, very deep, and very complete Ez az when egész there's folyamat nagyon, eagerness on both sides. ugye ez az egész folyamat nagyon gazdag, nagyon teljes, mert mindkét oldal nagyon lelkes erre, hogy történjen. So, like we said, Shukadev Goswami speaks various verses in glorification of the Lord. Ugye, ahogy mondtam, Shukadev Goswami egy csomó imát mond, hogy dicsőítse az Urat. Yeah, so this is a famous verse. I've put it here for a reason. Feltettem ezt a verset, és megvan az oka. Meaning there are many wonderful verses, Nagyon sok csodálatos vers van, but this is a particularly famous one, de ez egy különlegesen híres darab, particularly in Hungary, különösen Magyarországon. because in this verse, out of the 18,000 verses of the Śrīmad-Bhāgavatam, in this verse, the Hungarians appear. Ugye, és ez azért fontos vers, mert a 18 000 vers közül ez az egyetlen, ahol a magyarokra hivatkozás So van. this is 2:4:18 from the Śrīmad-Bhāgavatam, starring the Hungarian nation. És ez a második ének 4. fejezet 18-as vers, mint a magyarok napja ragyog. Yeah? Who knows this verse? Ki tudja ezt a verset? Loud, without looking. Close your eyes. Csak be a szemed mondjad. Loud. Haribo! Haribo! Someone to read the Hungarian. De valaki olvassa fel a magyart. Prabhu. A kiráták, húnák, andrák, pulkasák, abidák, szumhák, javalák, kasafajokhoz tartozók és más bűnös tettekhez szokott emberek is megtisztulhatnak, ha az Úr baktáinál keresnek menedéket, mert az Úr a legfelsőbb hatalom. Tiszteletteljes hódolatomat ajánlom neki. So, everyone can get purified by connecting with the Lord, by serving the Lord. Azzal, hogy valaki kapcsolatot teremt az Úrral, hogy szolgálja az Urat, mindenki megtisztulhat. If you look at the world, who's not sinful in the world today? Most nézzünk csak körül, ki az, aki nem bűnös ebben a mai világban. You know, India is meant to be the home of spirituality. Indiáról azt mondják, hogy a lelkiségnek a hazája. I was just reading an article a few days ago which was talking about anyway. Néhány napja olvastam egy cikket Indiáról, ami arról szól, inkább hagyjuk. Yeah. The degradation taking place is unlimited. Elképesztően hanyatlik India. And it's chasing the West as fast as it can. És igyekszik beírni a romlottságban a nyugatot. So, you know, the whole world, you know, in this first half of the verse, this includes basically the whole world. Ennek a versnek az első része gyakorlatilag az egész világot lefedi. Hungarian, I mean, so Prabhupada, he says Huna, he defines each of the areas. Kirata, a particular group of people, the Hunas are a particular group, Andhra, a particular region. Tehát ugye itt a Kiráta is egy népcsoport, a Hun is egy népcsoport, az Andhra az egy terület, vagy egy környék. And therefore people who live in that area. Tehát azok, akik azon a területen élnek. So Prabhupada defines each of these groups.
Prabhupád meghatározza, hogy mire hivatkoznak ezek a csoportok. And he says that Hunas, the area of East Germany and part of Russia, is known as a province of the Hunas. Azt mondja, hogy Kelet-Németország és Oroszország egy része az a terület, ahol a hunok élnek, a hunák élnek. Accordingly, sometimes a kind of hill tribe is known as the Hunas. Tehát sokszor, meg van úgy, hogy ill tribe? Ill tribe. Tehát ilyen rossz, bad. No, hill. Hill tribe? Hills, Aha. hill tribe. Tehát, hogy a hunákra úgy is hivatkoznak, mint ilyen hegyi törzsek. Anyway, so the Hungarians are there in the Bhagavatam. Tehát a magyarok is benne vannak a Bhagavatamban. Okay, so as we said, Parikshit Maharaj, Shukadev Goswami glorifies Krishna, and this is taken to be a Mangala Charan. Tehát Shukadev Goswami dicsőíti Krishnát, és ezt úgy kell tekinteni, mint egy mangalácsaran. And then he begins to answer the questions of Parikshit Maharaj, which came at the end of the third chapter. És ugye a harmadik fejezet végén kezdi megválaszolni Parikshit Maharajnak a kérdéseit. And Shukadev Goswami says these are wonderful questions. És Shukadev Goswami azt mondja, hogy ezek csodálatos kérdések. And actually it reminds me of a conversation which took place between Lord Brahma and his son Narad many eons ago. És ez emlékeztet engem arra a beszélgetésre, ami az Úr Brahma és a fia Nárada Muni között nagyon-nagyon-nagyon régen lezajlott. So he said, rather than me giving answers, let me describe to you their conversation. Tehát ahelyett, hogy válaszokat megadnám, hadd hivatkozzak erre a beszélgetésre. Okay, so we see things are getting a little more complex. Itt most kezdenek a dolgok elbonyolódni. So we are listening to the conversation of Sutta Goswami with the sages. Correct? Ugye először Sutta Goswami és a bölcsek beszélgetését halljuk. They are describing, or Sutta Goswami is describing to the sages the conversation between Parikshit and Shukadev. És akkor ő elkezdi, Sutta Goswami elkezdi elmondani Parikshit Maharaj és Shukadev Goswami közötti beszélgetést. Now, within this conversation, Shukadev Goswami begins to speak about another conversation between Brahma and Narada. És ugye ezen a beszélgetésen belül Shukadev Goswami egy másik beszélgetésről kezd beszámolni, ugye az Úr Brahma és Nárada beszélgetéséről. So it's a conversation within a conversation. Tehát ez egy beszélgetésen belül. You have to keep a track of it, because once you get to the 7th canto, ugye muszáj, hogy ezt kövessük, mert mire a 7. énekhez érünk, we'll see it's a conversation within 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 a conversation. Csak úgy mondom, 6 beszélgetés egymásba ágyazva. And it, you know. Tehát akkor már nagy lesz, a fejünk már ekkora lesz. But it's relatively simple so far. It's not too bad. De ez eddig még egyszerű, nem túl bonyolult. So we hear about this conversation between Brahma and Narada. We hear about sarga. A Brahma és Nárada közötti beszélgetés során hallunk a szargáról. It is primary creation. Elsődleges teremtés. The creation of the elements. Az elemek teremtése. Yeah, and we're going to speak about what the elements are. Here we're not just speaking about the periodic table which you learned in chemistry at school. Ugye itt először itt fogunk beszélni az elemekről, de nem a Mengyelejev-féle periódusos rendszer szerint. It's one or two steps back. Egy kicsit visszalépünk ebből. What the building blocks are. Hogy mik az alapvető építőkockák. Yes, so what are these az univerzum alapvető építőelemei. And then we hear about secondary creation. És utána később hallunk a másodlagos teremtésről. So what is secondary creation? It is Brahma who takes these building blocks and creates the planetary systems. És akkor mi ez a másodlagos teremtés? Hogy Brahma fogja ezeket az építőkockákat és megépíti belőle az univerzumot. He creates species. Létrehozza a fajokat. And he creates the playground. És ő megteremti azt a színteret, vagy játszóteret. And then we'll be seeing how
living entities are then injected into that Aztán, clay hogy pot. hogyan, aztán gondoskodik arról, hogy az élőlények így bekerüljenek ebbe a teremtésbe. Yeah, so he creates a facility for the living entities to play. Tehát itt tulajdonképpen az élőlények számára megteremti a játszó teret. So as we said before, the third canto, see, all of the cantos include details on all of these 10 topics. Tulajdonképpen minden énekben mind a 10 témáról van szó valamennyire, But the third canto focuses on sarga. de a harmadik ének a szargával foglalkozik leginkább. Jiva Goswami explains. Ezt Jiva Goswami magyarázta nekünk. So primary creation in third canto, secondary creation, visarga is predominant theme in the fourth canto. Tehát ugye a harmadik énekben főleg az elsődleges teremtésről, a negyedik énekben a másodlagos teremtésről van főleg szó. As Brahma is speaking, Narad Muni is shocked. Ahogy Brahma beszél, Nárada Muni megdöbben. Imagine you're in front of Lord Brahma. Képzeld el, hogy az Úr Brahma előtt vagy. You know, we dismiss the demigods, you know. Ugye mi már leírtuk a félisteneket, But there's this 10th canto verse, and I forget how it begins, but it basically says, do not underestimate the demigods. de a 10. énekben van egy vers, sajnos most nem jut eszembe, de az van benne, hogy azért ne becsüljétek le a félisteneket. They are very empowered. Nagyon fel vannak hatalmazva. They're fantastic. Fantasztikusak. So Narad Muni is sitting here in front of his father, Lord Brahma. He's got 4 heads. Ugye Nárada az apukája előtt ül, akinek ugye 4 feje van, az Úr Brahma. Think about who your hero was when you were young. Csak gondoljatok vissza, ki volt a hősötök, amikor fiatalok Does voltatok. anyone want to share who their hero was when they were Valaki young? elmondja nekünk, hogy ki volt a nagy példaképe, amikor gyerek volt? Anyone brave? Yes. Elég bátor vagy? Oppa, nice. His father was his hero when he was young. It's nice. Anyone else? Stargate, you know, the person in the Stargate franchise. No, Stargate. Stargate, Star Wars. Stargate heroes, not Star Wars. Stargate SG1. SG1, yeah. Anyway, Csillagkapuc in Hungary. Okay. Yeah. Yeah, so space travelers? Ez ilyen űrhajósok? Yeah, okay. Űrvándorok. For me, Bud Spencer and Terence Hill. Bud Spencer and Terence Hill. Who are they? Haribol! Film stars. Okay. Film stars. Does everyone know? Okay. Okay, sorry. In Hungary. Okay, then I feel better. Oh, it's just him too. Okay. So, and you know, who are these people at the end of the day? De hát végül is kik ezek az emberek? And where are they now? Hol vannak most? You know, they're getting old. Megöregednek, meghalnak. They're in the process of dying. They're diseased and they're going to die. De megöregednek, megbetegednek, meghalnak. And what did they do that was so special? És mi az, amit csináltak, ami annyira A különleges? bit of entertainment. Hát egy kicsit szórakoztattak. Some sci-fi, fantasy stuff. Egy kis fantázia filmek. A bit of fighting. Egy kis bunyó. Yeah, so whatever it may be, a bit of acting, a bit of dancing, Egy kis színészkedés, egy kis táncolás. Narad Muni is sitting here in front of Lord Brahma. Nárada Muni most az Úr Brahma előtt ül. This person has created not a building. He's the engineer. He's a universal engineer. Ő He hasn't tulajdonképpen engineered a a building. világegyetem nagy építőmestere. He hasn't engineered a city. De nem is egy város tervezett, nem egy házat, nem egy várost. You know, there are some people who are, sort of famous for engineering a city, designing a city. Van egy pár ilyen ember, aki egy város tervezett, Párizs, Oszman, vagy ilyesmik. Mayadanova was the engineer of Indraprastha, for example, for the Pandavas. Aha, ez a... Mayadanova. Mayadanova volt a mérnöke of Indraprastha for the Pandavas. A Pándavák városának, igen, Indraprastha. In the Mahabharata, the Pandavas were given Pandavprastha. It was
like a barren land. Ez egy olyan terület volt, ahol nem volt semmi, egy fűszál sem, teljesen kopár volt. And then Mayadanava was enlisted and he created Indraprastha. És ő teremtette, ő hozta létre ezt az Indraprastha várost. So very talented. Nagyon képesített. But Lord Brahma has engineered this whole planet. De az Úr Brahma hozta, mérnökileg hozta létre az egész bolygót. He has engineered all 14 planetary systems. Mind a 14 bolygó rendszert ő hozta létre. He has engineered this whole universe. Ő volt a mérnök az egész univerzumnak. So Narad Muni looks at Brahma and he says, you must be the supreme Lord. And Narada Muni ránéz az Úr Brahmára és azt mondja, hát biztosan te vagy a legfelsőbb Úr. You're amazing. Fantasztikus vagy. My obeisances to you a million times. Millió hódolatomat ajánlom neked. So there was a point where the devotee said to Prabhupada, Prabhupada, we've been talking. Volt egy pont, amikor egy tanítvány azt mondta, Prabhupada, most beszéltél. There was a group of them. Volt egy csoport. And they said, we've come to a conclusion. És akkor most egy következtetésre jutottunk. We've understood the truth. Megértettük az igazságot. And you've been hiding it from us. És te ezt elrejtetted előlünk. But you can't hide from us any longer. De most már nem tudod tovább elrejteni. Okay, they didn't say all of this, I'm building it up, you know. You're Krishna. És akkor eljutottak oda, hogy már rájöttünk, te vagy Krishna. Prabhupada, you are Krishna. És azt mondták neki, Prabhupada, te Krishna vagy. And Prabhupada, when he heard this, he said, Azt mondta, hogy igen. no, of course he didn't, no. Persze nem mondta, egyáltalán nem mondta. Prabhupada was so angry. Prabhupada nagyon mérges lett. He said, no! Nem! You fools! Ostobák vagytok. How can you come to this conclusion? Hogy tudtatok erre a következtetésre When have I jutni? ever indicated anything in this direction? Miféle jelét adtam ennek ebbe az... Miféle utalást adtam erre? This is useless rubbish. How did you come to this crazy conclusion? Ez ostoba butaság. Where is your proof? Where is your shastric evidence for anything like this? Hol van a bizonyíték, hol van a sásztra hivatkozás, ami ezt He says, alátámasztaná? Prabhupada went deep. He said, this is your desire for name and fame yourself. Because you believe that when I leave, then you'll be the acharya and then you will become Krishna. És azt mondja, hogy ez a ti titkos vágyatok, hogy mert ezáltal, hogyha majd én eltávozom, akkor ti lesztek az ácsárják, és ti lesztek a Krishna. You just want worship for yourself. That's where this is coming from. És tulajdonképpen ennek az alapja az, hogy ti azt akarjátok, hogy titeket imádjanak. And he said, this is the beginning of the Mayavad. És ez a májavádi filozófiának a csírája. Because what is the desire of the Mayavadi follower? He wants to be God. Ugye mi egy májavádi követőnek mi a vágya? Az, hogy ő legyen Isten. It's good to be God. Hát jó dolog Istennek I'm God. lenni. Nem? I'm God. I mean, and this sense, this feeling of wanting to be the supreme controller and the supreme enjoyer is there in every living entity's, conditioned living entity's heart. Ez a kis pici kis vágy, hogy ő legyen az irányító, ő legyen az Isten, ez igazán minden élőlénynek a szívében ott van. Conditioned living entities. Minden feltételekhez kötött élőlény szívében ott van. Very, very pernicious. Ez egy rettentő veszélyes dolog. So when a conditioned soul wants to enjoy separate from Krishna, this is Mayavad. Hogyha egy lélek Krishnától függetlenül akar élvezni, az a májavád. Because that entity wants to enjoy separate from Krishna, meaning take Krishna's position. He wants Tehát to ugye be God. az élőlény, aki Krishnától függetlenül akar élvezni, az tulajdonképpen azt jelenti, hogy ő el akarja foglalni Krishna pozícióját. So we all have a bit of Mayavad in us. Tehát tulajdonképpen mindannyiunkban ott csücsül egy kis Maybe májavád. some more than others. Lehet, hogy egyesekben kisebb, másokban nagyobb. But this desire to control, this desire to enjoy separate from Krishna is a sense of Mayavad. De tulajdonképpen ez a vágy, hogy Krishnától függetlenül
élvezzünk, ez egy bizonyos értelemben ez a mája. And this was one of the very few times when Prabhupada said, if you continue with this, then I will kick you out of the society. És Prabhupád nagyon ritkán mondott ilyet, de azt mondta ez az alkalommal, hogy ha ezt folytatjátok, kirúglak benneteket a Prabhupada társaságunkból. very rarely said to anyone that I'll kick you out. Prabhupád nagyon-nagyon ritkán fenyegetett ezzel, hogy kirúg valakit. There was one other time when, this is an aside, but Ez most egy kis zárójelet nyitok, de volt egy másik ilyen there was another alkalom. time there were two devotees, Volt két bakta, disciples, tanítvány, and they had a beard and long és hair. szakállat növesztettek, And hosszú long hair. szakállat, és hosszú hajat. And Prabhupada said, if you don't want to follow the principles, the strictures which are set out, if you don't want to shave, then leave. Nekik azt mondta Prabhupád, hogy ha nem akarjátok az előírásokat követni, nem akarjátok leborotválni a szőrzeteteket, akkor jobb, ha elmentek. Prabhupada said. Prabhupada, not me. Prabhupada. Ezt Prabhupád mondta, nem én mondtam. But point is very rare that Prabhupada ever said anything. De ez nagyon-nagyon ritka, hogy Prabhupád ilyet mondott. You know, there were times when devotees, you know, there was one devotee who was stealing, embezzling funds. Volt egy alkalom, amikor az egyik tanítvány az lopott. And he left. The devotees kicked him out. Bakták kirúgták. When Prabhupada visited, he said, where's so-and-so devotee? És amikor Prabhupád jött látogatni, akkor kérdezte, hol van ez és ez a bakta? And the devotee said, Prabhupada, he was stealing, so we kicked him out. Tehát Prabhupád lopott, úgyhogy kirúgtuk. Prabhupada said, if you give the opportunity, then anyone can become a thief. Prabhupád erre azt mondta, hogy ha meghagyjátok a lehetőséget, akkor bárkiből válhat tolvaj. So it's your fault for not managing things properly. Tehát ez a ti hibátok, hogy nem jól irányítjátok a dolgokat. Close down the opportunity for anyone to be a thief. Tessék and then you won't be a lezárni a thief. lehetőségét annak, hogy valaki lopjon, Bring him back. és hozzátok őt vissza. So even a thief, Prabhupada brought back. Még egy tolvajt is visszahozott So Prabhupád. many other situations, Prabhupada was very forgiving. Tehát a legtöbb helyzetben Prabhupád nagyon-nagyon megbocsátó volt. But certain situations when Prabhupada was like a thunderbolt. De voltak azért olyan helyzetek, amikor Prabhupád olyan volt, mint a mennydörgés. And this was one of those situations. Prabhupada was like a thunderbolt. Prabhupád ebben a helyzetben, ez egy ilyen helyzet volt, olyan volt, mint a ménkű. Menykő. A thunderbolt, yeah? Yes. Okay. So, Brahma hears these words. Brahma hallja ezeket a szavakat. Yeah, Narad Muni is saying that you must be Krishna, you must be God. Ugye Nárad azt mondja neki, hogy te vagy Isten, te vagy Krishna. But then Narad Muni asks another question. De akkor Nárad Muni még egy kérdést feltesz. He says, it seems like you're the supreme. Úgy tűnik, hogy te vagy a legfelsőbb. But at the same time, I see you doing this ghoram tapa. De mégis azt látom, hogy néha, hogy időnként egy ilyen lemondást végzel. I did say that. sorry. That's okay. That you're doing this intense austerity. Hogy ezt a nagyon intenzív lemondásokat végzed. He said, so does that mean you're not the supreme? Because why, if you're the supreme, do you ever see Krishna doing intense austerity? Ugye, hogy de azok, most nem értem, mert ha te vagy Krishna, ugye Krishna nem szokott lemondásokat végezni. Yeah, that's an aside. We never hear of Krishna doing intense austerity. He Ugye pretends nem to halljuk, maybe. nem hallunk olyasmit, hogy Not Krishna. So we never see Krishna doing austerities. nem látjuk, amikor Krishna lemondásokat végez, except when he's joking. And Exactly. For play, yes. for a pastime, for a Úgy joke. persze egy vicc kedvéért, vagy egy kettelés kedvéért esetleg igen. Yes, so Prabhu mentioned Narayan Rishi. Austerities galore, but that's not Krishna. Ugye? Ez a Narayan Rishi, de az nem Krishna. Yeah. So Krishna never performs. So Narad Muni looks at Brahma and he says, you look like you're amazing, you're so great, but hold on, you perform austerities. Hát te annyira nagy vagy, de várjunk csak egy pillanatra, hát te lemondásokat végzel. Therefore, there must be someone superior to you for whom you are doing the austerities.
De akkor kell, hogy legyen valaki fölötted, akinek a tetszésére végzed ezeket a There lemondásokat. must be someone more powerful than you. Kell valaki, aki nálad is hatalmasabb. So then Brahma explains to Narad Muni that yes, there is Krishna. És akkor Brahma elmagyarázza Nárada Muninak, hogy igen, ott van Krishna. He's my boss. Ő az én főnököm. I'm just an engineer. Én csak egy mérnök vagyok. I just take the building blocks, Én csak veszem az építőkockákat, put them together and create this universe. összerakom és létrehozom belőle ezt az univerzumot. But where do the building blocks come from? De honnan jönnek az Yeah, építőkockák? so we talk these days about scientists, they say they've discovered something. A tudósok mondják, hogy felfedeztek valamit, At least that's a bit of honesty. legalább ebben van némi őszintesség. At least they use the word discover, not create. Legalább azt mondják, hogy felfedeztek valami, nem azt, hogy létrehoztak This valamit. is the understanding that they haven't created anything. They just discover things which are already created. Wow. Tehát you've ezt tulajdonképpen egy bevallják azt, hogy ők csak felfedeztek valamit, nem létrehoztak. Felfedeztek valamit, ami már megvolt. Yeah, exactly. Something's already there which you've discovered. But who's actually created that something? De ki az, aki létrehozta azt, ami megvan? So it's amazing scientists are discovering so many wonderful things. Tudomány rengeteg nagyon csodálatos dolgot felfedez, But really amazing is who's designed, who's created all of these de things. ami igazán csodálatos az, hogy ki az, aki ezt létrehozta. So Brahma explains to Narad, and this is the thing, Brahma is humble. És Brahma itt ezt elmagyarázza, és itt a lényeghez értünk, hogy Brahma alázatos. Anyone else would say, yes, this is me. Ezt mondja, hogy igen, ez I've én done vagyok. this. Én csináltam. I've created everything that you Én see. hoztam létre mindent, amit látsz. Everything that you see in this whole universe Mindent, ami ebben az- everything has been created by me. Ebben az univerzumban van, azt mind én teremtettem. Yeah, so this could be Brahma's mood. Lehetne ez is Brahmának a hangulata. But no, he says, who Nem. am I? Who am I? Ugyan ki vagyok én? I'm no one. Sorry? I'm no one. Én senki vagyok. I'm just an engineer. Én csak egy mérnök vagyok. There's a creator. Hát és van egy teremtő. Yes, I was talking to one devotee a few days ago and we were talking about how to express humility. Beszélgettem egy baktával pár nappal ezelőtt, hogy hogyan lehet kifejezni az alázatot. If someone glorifies you, what do you do with it? Hogyha valaki dicsőít téged, akkor ezzel mit kezdesz? They say that glorification is like a hot potato. Ugye a dicsőítés olyan, mint egy forró krumpli. If you receive a hot potato, what do? You don't want to keep it in your hands. Hogyha kapsz egy forró krumplit, nem tartod a kezedbe, You throw it up. feldobod. Yeah, you throw it up. You pass it on to your predecessors, Továbbadod az elődeidnek, to your seniors. a feletted állóknak. Otherwise, it will burn you. Mert egyébként meg fog égetni. Otherwise, you will become. If you keep it for yourself, you will become proud. Hogyha megtartod ezt a dolgot, akkor büszke leszel. And pride leads to a fall. És a büszkeség a leeséshez fog vezetni. The most obvious thing is if you become proud, if you receive and accept praise, glorification, then you'll become proud, you'll commit offenses against devotees, you will have problems. És hogyha ezt a dicsőítést, ezeket magunkra vesszük, és nem adjuk tovább, akkor büszkékké válunk, akkor sértéseket fogunk elkövetni, és abból bizony bajunk lesz. And the other thing is when there's these wonderful interactions amongst devotees which have humility, it's so sweet and it really enriches exchanges. Ugyanakkor meg az alázat, az megédesíti a dolgokat, és nagyon csodálatos kölcsönhatás. Valakinek van jó szavára, hogy exchange? Kölcsönhatásokra vezet, vagy társulásokra vezet. Interakció, az is idegen szó. So one of the suggestions I made, for example, is if someone glorifies you, then you say to them, Isaac Newton said this, it's very nice. He said, we're all standing on the shoulders of giants. Isaac Newton mondta ezt, hogy mi valamennyien óriások vállán állunk. So someone was glorifying him for his wonderful inventions. Amikor valaki dicsőítette őt a csodálatos felfedezései, or discoveries. vagy felfedezéseiért, Yeah, and he said, everything that I've discovered has been based on knowledge and wisdom which other
great people before me have found. Ő mindig azt felelte, hogy mindaz, amit én megtaláltam, azon alapul, amit a csodálatos nagy elődeim már kitaláltak. You know, so if you want to see something, you stand on their shoulders. Hogyha valamit látni akarsz, akkor felállsz valakinek a nyakába. I can only see what I see because I'm standing on the shoulders of great people who Amit látok, azt csak azért tudom látni, mert nagy embereknek a vállán állok. And this is definitely the case with us. És ez biztos, hogy érvényes mi ránk. You know, we have Prabhupada, our Ott van gurus, and so Prabhupada, many guru, wonderful acharyas who és have azok a so csodálatos ácsárják előtte. what belongs to us? Mi az, ami igazán a miénk? Nothing. Semmink nincs. We are nothing. Semmik vagyunk. At best, we're parrots. Legjobb esetben papagájok vagyunk. If we're good parrots, then that is some qualification. Hogyha valaki egy jó papagáj, az már egy képesítés. So beware of those who are not good parrots. Legyünk óvatosak azokkal, akik nem jó You papagájok. have to make sure that whatever you hear is in line with your spiritual master, Srila Prabhupada. És nagyon figyeljünk arra, hogy amit hallunk, az megfeleljen annak, amit a lelki tanítómesterünktől, a Prabhupádtól hallottunk. Rather than individuals who are looking to gain followers and money. És inkább kerüljük azokat, akik követőkre és pénzre vágynak. So Lord Brahma says, I'm just an engineer. There is a supreme Lord. His name is Krishna. Az Úr Brahma azt mondja, hogy én csak egy mérnök vagyok, van egy gazda, és ez Krishna. Egy főnök, ez Krishna. And we should worship him. És őt kell imádjuk. Okay. I'm wondering whether we should have a break now or enter into this topic, which will be about 15 minutes. Let's have a break. I'm tired. You're tired, sure. Okay. I'm sorry. Of I'm course. not 100%. Of course. So we will continue in 10 minutes. Good. Thank you very much. Hare Krishna. So we continue with Lord Brahma's description of creation to his son Narad Muni. Azzal folytatjuk, amikor az Úr Brahma leírja a teremtésnek a folyamatát fiának, Nárada Muninak. So I apologize on your slides. I didn't translate this into Hungarian, but it has been done on here. Elnézést, még a kinyomtatott szlájdokon nincs magyarra fordítva, de itt már a screenen jól látszik. So this describes sarga, which is primary creation. Itt a szargáról van szó, ami az elsődleges teremtés. Yeah. And I'm going to try to make it simple. És próbáltam egy nagyon egyszerű módon szemléltetni. Yeah, so the original material energy is the pradhan. Az eredeti anyagi energia az a pradhan. And just imagine it as a bunch of energy. Itt csak úgy képzeljük el, mint egy csomó energia. Pradhan. Ez a pradhan. Yeah. So this is undifferentiated matter. Ez a megkülönböztetetlen anyag. So what happens? Szóval mi történik? This is there, it's stable. Ez ott el van, és stabilan ott van. And then Mahavishnu, who's laying on the causal ocean. És akkor ott van Mahavishnu, aki az okozati óceánon fekszik. He glances in the direction of this pradhan. Ő ennek a pradhannak az irányába pillant. The glance comes from in between his eyebrows. It's subtle. Ez a pillantás a szemöldöke, két szemöldöke közül érkezik, ez egy ilyen finom dolog. Some may say it's from the third eye. Vannak, akik azt mondják, hogy a harmadik szeméből. Yeah. So that glance comes from his forehead, if you like. Yeah. Igazából ez a pillantás a homlokából érkezik. Now it's described that the reflection of the halo of the glance. És azt mondják, hogy ennek a pillantásnak van a ragyogásának a visszatükröződése. Yeah. That is Lord Shiva, Shambhu. Ez az Úr Shiva, Shambhu. And so from in between the eyes of Lord Vishnu actually comes Shambhu, Lord Shiva. Szóval az
Úr Visnunak a homlokából nyilvánul meg Shambhu, az Úr Visnu. And Lord Shiva, sorry. Igen, Úr Shiva. And Lord Shiva impregnates the Prakriti, Pradhan. És az Úr Shiva, aki megtermékenyíti a Prakritit vagy a Pradhánt. So that's why Lord Shiva is often represented with a Shivalingam. Ezért van az, hogy az Úr Shivát gyakran Shiva lingamként ábrázolják. Lingam is the male reproductive organ. Ugye a lingam az a férfi nemzőszerv. So the creation, sarga, the elemental creation begins from Lord Mahavishnu. Lord Shiva is an agent of that. Szóval az anyagi teremtés, ez a svarga, ez az Úr Visnutól ered, ő a forrása, de az Úr Shiva egy ügynökként vagy eszközként van jelen. And he impregnates Prakriti, which is the feminine energy. Lord Shiva is the masculine energy. Prakriti, Maya Shakti, Pradhan is the feminine energy. És akkor az Úr Shiva, ez a férfi energia, ami megtermékenyíti ezt a Prakritit, vagy anyagi, vagy női energiát. And so this unmanifest material nature. Szóval itt van ez a nem megnyilvánult anyagi természet. Yeah, this is Pradhan. Ez a Pradhan. And when Lord Shiva impregnates, becomes disturbed. És amikor az Úr Shiva ezt megtermékenyíti, akkor megzavarodik. And therefore the Pradhan becomes differentiated. És akkor a Pradhan az differenciáltá válik. So then Pradhan transforms into the Mahatattva. És akkor a Pradhanból lesz a Mahatattva. Yeah. So this is, I can't get my head around this properly. Én nem tudom ezt teljes mértékben felfogni vagy megérteni. Exactly what is happening here, I understand in principle. Az, hogy itt konkrétan mi történik, hogy pontosan mi történik, ezt olyan elv szintjén értem. If anyone, can add to it, then, wonderful. There's so much research that you could do into this theme and topic, and some devotees have. Hogyha valaki ezt hozzá tud adni, az csodálatos, annyi részlete van ennek, és vannak bakták, akik ennek kutatói, vagy akik ennek bővebben utána jártak. But in principle, this is what's taking place. The Pradhan becomes disturbed. That is the Mahatattva. De elveiben, vagy elv szintjén akkor így történik, hogy amikor a Pradhan, akkor így zavartá válik, akkor abból lesz a Mahatattva. Yeah, and from this Mahatattva is mainly made up of Sattva gun and Rajagun. És ez a Mahatattva leginkább Sattva gunából és Rajagunából áll. And from there comes ignorance. És abból nyilvánul meg a tudatlanság. Which is distinct as ahankar, false ego. Amit hamis egóként vagy ahankárként neveznek, vagy úgy különül el. Thus gradually the modes of material nature, goodness, passion and ignorance are manifest. És akkor lépésről lépésre fokozatosan az anyagi természet kötőerője, a jóság, a szenvedés, a tudatlanság megnyilvánul. Then from there things begin to happen, there's some movement. És akkor innentől úgy beindulnak a dolgok, van egy ilyen folyamat. This is in English, I apologize. Angolul van a slide, elnézéseteket kérem emiatt. I didn't translate it to Hungarian, number one, because it will take quite some time. It was translated into Hungarian, but I didn't have the time to create the whole chart in Hungarian. Le lett fordítva magyarra, de nem volt már időm arra, hogy az egész táblázatot megcsináljam. Mainly also because I don't want to get into too much detail here. És főleg azért, mert nem akarok túlságosan részletekbe bonyolódni. But so this glance sets in motion a certain process. Szóval az a lényeg, hogy ez a pillantás, ez egy láncreakciót indít be. Pradhan becomes the unmanifest energy slowly begins to manifest, begins to move, change. Ugye a megnyilvánulatlan energia lassan
mozgásba lendül, és elkezd megnyilvánulni, elkezd változni. The first step is that the three modes of material nature are created. Először az első lépésként az anyagi természet 3 kötőereje kerül megteremtésre. And from there, we see that there's a karta, a doer, this is goodness. És akkor onnan, abból ugye van ez a karta, vagy ez a cselekvő, which is goodness, mode of goodness. ez a jóság minősége. Then there's the kriya shakti, which is the cause or doing something. Aztán ott van a kriya shakti, az ok, vagy valaminek a mögöttes oka. And this is passion. Ez szenvedély. And then there's the effect, which is ignorance. És akkor ott van a hatás, ami a tudatlanság. Governed by the mode of ignorance. Amit a tudatlanság kötőereje felügyel vagy irányít. From there come the sense demigods. Ebből jönnek az érzékfélistenek. Yeah. So these are the 5 working senses. Itt van az 5 aktív érzék. Sorry, these are the 5 working senses. Ez az 5 aktív érzék. These are the knowledge acquiring senses. Ott pedig fölül a tudásszerző érzékek vannak. Yeah. So the first 5 are knowledge acquiring, the second 5 are working senses. Ez az első 5 az a tudásszerző érzék, a második 5 pedig a cselekvő érzék. These are the 10 senses which are described here. Ott ugye ez a 10 érzék, amiről itt beszélünk. They collect knowledge, intelligence. Ők gyűjtik a tudást, intelligencia. The ears collect sound, this information. A fülek gyűjtik a hangot, ami információ. The eyes collect vision. A szemek gyűjtik a képi dolgokat. The skin collects whatever it touches, information. A bőr az pedig bármihez hozzáér, akkor abból is információt nyer. For example, there's a reason why we eat with our hands in Vedic culture. Például oka van annak, hogy miért kézzel leszünk a védikus They say kultúrában. digestion begins with the hands. Azt mondják, hogy az emésztés a kéznél kezdődik. Because when you touch the food, you feel the texture, you feel the temperature. Mert amikor megérinted az ételt, akkor érzed a textúráját, érzed a hőmérsékletét. And the stomach begins to get ready for what it will receive. És a gyomor pedig elkezd felkészülni arra, ami vár rá. So of course it begins with the vision. First you see. Persze először a látással kezdődik, hogy mit látsz. The prasadam, and then you begin to touch the prasadam. Szóval először látod a prasadamot, utána pedig megérinted a prasadamot. It's all collecting information. Ez mind arról szól, hogy információt gyűjtünk. Which helps the process of digestion. Ami segíti az emésztésnek a folyamatát. It's all very scientific. Ez mind nagyon tudományos. Yeah, so the skin is collecting information. A bőr az gyűjti az információt. The nose is collecting information. Az orr is gyűjti az információt. And all of these. És mindezek. Yeah, so the 10 senses, they give knowledge. Szóval 10 érzék, azok tudást adnak. So these 5 give knowledge, these are knowledge acquiring, these are working senses, these do certain jobs, sorry. Szóval az első 5 az tudásszerző érzék, a második pedig működő érzék, amik különböző funkciókat látnak el. Yeah. And then these are the 5 tanmatras. Ez pedig az 5 tanmatra. Sound, touch, form, taste and smell. Hang, tapintás, forma, íz és illat. And then these are the 5 elements, earth, water, fire, air, ether, which we're all familiar with. Ez pedig az 5 elem, amelyeket mindannyian ismerünk, éter, levegő, tűz, víz, föld. Yeah. So these are all manifest gradually from the modes, all of this manifests. Szóval ez fokozatosan kialakul a kötőerőkből. Yeah. So this goes from subtle to gross. Ez a finom szintűtől a durva szintűig megy. Yeah. Okay. So slightly lighter topics or easier to understand topics. Szóval most folytatjuk egy olyan témával, amit kicsit könnyebb megérteni. Any answerable questions on what we've just discussed? Van-e bármi kérdés azzal kapcsolatban, mi elhangzott? Yes. So, what is the difference between the sattva and rajas mentioned under the Mahatattva block and different material modes
Mi a különbség a között, a sattva és rajas között, ami a mahattattva sorában jelenik meg, és a között, ami pedig az ahankára sorában a jóság, szenvedély, tudatlanság. What is the difference in what sense? Milyen értelemben? Mi a különbség? I mean, we know what the modes are. Mi tudjuk, ismerjük a kötőerőket. So we know what the mode of goodness is, we know what the mode of passion is. Tudjuk, hogy mi a jóság, mi a szenvedély. So those modes manifest, they become manifest. They're all within this pradhan. Ezek a kötőerők megjelennek, szóval mindannyian ott vannak ebbe a pradánba. At a certain point, when there's this disturbance, then they become manifest. De egy bizonyos ponton, amikor úgy zavar támad, akkor ezek úgy megjelennek. So like the ahankar is like the extension in this sense of the previous block, so that it's just adding ignorance, or is just or are those different in principle at all from the something that just mentioned? Oh, so Szóval a kérdés az, hogy akkor Tehát az a kérdésem, hogy ami most ott, ami megvan említve ott az ahankár blogban, hogy tudatlanság, az most csak egy kiterjesztése és egy bónusz ahhoz képest, ami a mahattatva blogban van megemlítve, vagy principumban különbözik a mahattatva alatt megemlített szattva és az ahankár alatt megemlített szattva, azaz jóság. So, generally speaking, the ahankar, the false ego, is false ego. általánosságban beszélve az ahankár, mint hamis ego, ez hamis ego. It's predominantly in ignorance. Ez alapvetően a tudatlanságban van benne. Meaning, I do not know who I am. Ami azt jelenti, hogy én nem tudom, hogy ki vagyok én. What is my self-identity? Nem tudom, mi az önazonosságom. And this is a material creation. Ez anyagi teremtés. The whole reason we are in this material creation is because we do not know who we are. Az alapvető oka annak, hogy itt vagyunk ebben az anyagi teremtésben, az az, hogy nem tudjuk, hogy kik vagyunk. Who am I? Ki vagyok én? When Sanatana Goswami meets Chaitanya Mahaprabhu for the first time, amikor Sanatana Goswami először találkozik Chaitanya Mahaprabhuval, and Prabhupada says it's very instructive, how does one approach the spiritual master? Akkor van ez a nagyon instruktív kérdés, hogy hogyan kell megközelíteni a lelki tanítómestert. You know, sometimes they say, oh, how are you? You know, you'll say to the spiritual master, how are you? Ugye van néha, hogy megkérdezzük a lelki tanítómestertől, hogy vagy? This is not the question to ask a spiritual master. Ez nem egy olyan kérdés, amit feltesz az ember a lelki tanítómesterének. You don't need to worry about how the spiritual master is, you need to worry about how you are. Nem kell azon aggódnod, hogy van a lelki tanítómestered, azon kell aggódnod, hogy te hogy vagy. So Sanatana Goswami says, how am I? He asks his spiritual master, how am I? Sanatana Goswami azt kérdezi a lelki tanítómesterétől, hogy én hogy vagyok. He says, Keami kenyamai jare tapatrai, ihanai jane ke mona hittahoi. He says, I'm bound by these three modes of material nature. Azt mondja, hogy megkötöznek engem az anyagi természet három kötőerői. I'm a conditioned soul struggling in material existence. Egy feltételekhez kötött lélek vagyok, aki küzdelmes csatát vívok itt az anyagi teremtésben. Please tell me, O Gurudev, who am I in reality? Kérlek, Gurudévám, mondd el nekem, hogy a valóságban én ki vagyok. Instruct me, guide me, correct me, help me. Kérlek, adj nekem instrukciót, vezess engem, segíts nekem, mondd meg nekem, hogy ki vagyok. Ihanai jani ke mona hittahoi. If I don't know this, if I don't know who I am, then how can I be helped? Hogyha ezt a dolgot nem tudom, vagy ha nem tudom, hogy ki vagyok, akkor hogyan lehet rajtam segíteni? How can any good come of me? How can I do anything useful if I don't even know who I am? Hogy tudnék bármilyen hasznos dolgot csinálni, hogyha még azt sem tudom, hogy ki vagyok? And the amazing thing is, this is Sanatana Goswami. És az benne a fantasztikus, vagy az érdekes, hogy ezt Sanatana Goswami mondja. He knows who he is. He knows he's read the Bhagavad Gita a couple of times maybe. Tudja, hogy ő kicsoda, már párszor olvasta is a Bhagavad He knows Gitát. his identity. Ismeri az önazonosságát. And not just that I'm spirit soul.
És nem csak azt tudja magáról, hogy örök szellemi lélek, not just that I'm a servant of Krishna, és nem csak azt tudja magáról, hogy Krishna örök szolgája, but he knows his eternal spiritual identity in Goloka Vrindavan. hanem tudja az eredeti önazonosságát, ami Goloka Vrindāvanban van. This is his humility. Ez az ő alázata. And his example is very instructive. We need to approach spiritual masters, Diksha Gurus, Shiksha Gurus, and inquire from them, how can I advance in my spiritual life? És ez nagyon tanulságos a számunkra, mert nekünk a Siksa gurujainkat, Diksha gurujainkat ilyen módon kell megközelítenünk az életben, hogy hogyan tudunk fejlődni a lelki életünkben. How can I let go of this ignorance which is clutching me? Hogyan tudom elengedni ezt a tudatlanságot, ami így markol vagy szorít engem? Even passion is better. Még a szenvedély is jobb. Okay, I have some knowledge of who I am and I'm doing something about it. Legalább van valami tudásom arról, hogy ki vagyok, és próbálok tenni valamit érte. And then ahankar in goodness is a clear understanding that I'm a servant of Krishna and the gradual process, undertaking the gradual process by which one can become free of false identity. És az ahankár, a jóságban az, amikor tisztában vagyok azzal, hogy ki vagyok, mi a helyzetem, és egy tudatos, folyamatos lépéssorozatot teszek ennek érdekében. Hare Krishna. Yes. I would like to ask you on the top, we see karma, obviously we know that kala is time. And could you please shed some light about this svabhava, how we should to understand? Tudnál nekünk mondani valamit a svabháváról? Ugye van a kála meg a karma, de ugye a svabhávát akkor meg tudnád így világítani, hogy ez mit jelent? So when Lord Vishnu glances at the pradhan, amikor az Úr Vishnu rápillant a pradhánra, that glance, which is Lord Shiva, az a pillantás, ami az Úr Shiva, it injects time, az bejuttatja az időt, karma, activities, és a tetteket, a karmát, and svabhava, which means nature. És a svabhávát, ami természetet jelent. Meaning the nature of living entities. Ami azt jelenti, hogy az élőlényeknek a természete. There's unlimited varieties of living entities. Végtelen változatossága van az élőlényeknek. So, like I said, this is all conceptual. What exactly this means, it's not clear. Ugye mondtam, hogy ez felfogás kérdés, hogy ez pontosan mit jelent, ez nem teljesen világos. I'm sure there's more detail on it somewhere. Biztos vagyok benne, hogy ennek van részletesebb magyarázata valahol máshol. Devotees are welcome to research and I'd love to see more. Bakták utána járhatnak, és engem is igazából kíváncsi vagyok rá. But the nature of living entities, the unlimited varieties, that is injected into the pradhan. De a természete, a élőlények változatosságának, végtelen változatosságának ez a természete, ez van belejuttatva a pradhánba, az idő és a cselekedetek mellett. Hare Krishna. Yes. My question is that, so if I understand correctly, the pradhan is an ever-existing unconscious energy. But when the soul and Mahavishnu is glancing at pradhan, basically this is the principle when consciousness meets the material energy. And because the consciousness meets the material energy, basically a process starts that from the unconditioned soul becomes a conditioned soul. So because this is basically the process of birth, how a species or a human birth. And at the end of the process there will be the body, but basically from the conscious perspective we are going to be unconscious about the spiritual nature. That's going to be the end of the process. But basically the spiritual practice is just we are trying to go back from the process, from when the body is formed. Basically we know that we identify ourselves with the body,
but when we are inquiring about our nature, we are just going back to original consciousness. Am my understanding correct about this? Magyarul? Oké, magyarul. Tehát, hogy ahogy értem, a pradán az igazából egy öröktől fogva létező anyagi principium, ami látens, meg nem nyilvánult formában mindig létezik, de amikor Mahavishnu rápillant erre az anyagra, akkor az voltak éppen az Úr Síva az az elv, ami a tudatosságot belejuttatja az anyagba. És abban a pillanatban, amikor ez a két elv találkozik egymással, elindul egy folyamat, amit itt látunk, hogy hogyan nyilvánítja meg a tudatosság az anyagba ezeket a principiumokat, és voltak éppen ez semmi más, mint a születésnek a folyamata, ami által a test kiformálódik, és amikor már megszületik a test, akkor az eredetileg nem kondicionált lélek, kondicionáltá válik, a testtel azonosítja magát, és voltak éppen a lelki fejlődés és a lelki folyamat semmi más, mint hogy ezen a folyamaton megpróbálok visszamenni, hogy visszanyerjem az eredeti tudatosságot. Okay, that was a mouthful. So, first thing is nothing material is eternal. Először is ugye Pradánnal kapcsolatban, hogy nincs olyan anyagi dolog, ami örökké való lenne. Yeah. So Krishna says in the Bhagavad Gita, Yehi samsparsha jabhoga dukkha yonaya evate adiyantavanta tukonteya nate shuramate buddha. So he explains that everything material is adi antava. It has a beginning, it has an end. Minden, ami anyagi, az ádi antava, van kezdete és vége. És ezt mondja a Bhagavad Gitában. Sorry, and then an intelligent person, he doesn't get involved with temporary things. És egy intelligens személy nem bonyolódik bele átmeneti dolgokba. So the Pradhan is the beginning of the universe. Szóval Pradhan, ez az univerzumnak a kezdete. The universe has a beginning and an end. Az univerzumnak is van kezdete és vége. It may be long. Lehet, hogy ez hosszú. From our perspective. A mi perspektívánkból szemlélve. 100 years of Lord Brahma. Úr Brahmának 100 éve. It's a long, long time. Ez egy hosszú idő. For us. Nekünk. For him is 100 years. Neki pedig 100 év. Just like 100 years for us is 100 years for Brahma. The experience is the same. Ugye ami 100 év nekünk, az Brahmának a 100 év, az élményre vagy tapasztalatra ugyanaz. So the Pradhan gradually, as the Pradhan manifests into the Mahatattva, the modes of material nature are manifest, the material principle becomes more and more prominent. Ahogy a Pradhan, ugye a Mahatattva megnyilvánul a Pradhanból, és akkor megnyilvánulnak a kötőerők, akkor az anyagi természet egyre jobban megnyilvánul, vagy egyre jobban előtérbe kerül. And that means more and more forgetfulness of our true identity. Ami magába hordozza azt, hogy az eredeti természetünkről egyre jobban megfeledkezünk. So the more the material energy manifests, the more one becomes forgetful and absorbed in the material nature. Minél jobban megnyilvánul az anyagi természet, az ember annál feledékenyebbé válik. Like in the end of the third canto it describes, and I've said this a couple of times before, that the child in the womb of the mother promises the Lord, I will remember you. Ahogy említettem, lehet, hogy mondtam ezt a példát máskor is, a harmadik ének végén a magzat az anya méhében, akkor ígéretet tesz a legfelsőbb Úrnak arra, hogy nem foglak téged többet elfelejteni. The child is upside down. Feje lefelé van a magzat. In the womb of the mother. Az anyának a méhében. No space to move. Nincs helye, nem tud mozogni. Can't ask for what to eat, it just gets what the mother gives. Nem tudja kérni az ételt, nem tud kérni, hogy mit tegyen, hanem csak kapja azt, amit az anya eszik. It's so hot. Nagyon meleg van ott. Surrounded by worms and all sorts of other things. Akkor különböző dolgok veszik őt körbe, például férgek. Extremely uncomfortable situation. Ez feletté, tehát nagyon extrém módon kellemetlen, kényelmetlen helyzet. And within those circumstances, the child cries out and says, "Oh Lord, when I get out of here, I will worship you with all my heart."
És ebben a helyzetben akkor sírva imádkozik a magzat, hogy drága Uram, hogyha kijövök egyszer innen, akkor teljes szívemből foglak imádni téged. But then he comes out and this variegated material manifestation bombards it. És amikor pedig kijön, akkor ez a differenciált anyagi energia, akkor bombázza, vagy így eléri őt. They say variety is a spice of life. We say Azt mondják, hogy a változatosság az az életnek a fűszere. does that work in Hungarian? You have Magyarul ez úgy van, ilyen kifejezés? A változatosság gyönyörködtet. Yeah. A változatosság az élet sója. Yeah, right. But at the same time, it entangles us. De egy időben akkor ez gúzsba is köt bennünket. I want to go out and buy a new phone. Ki akarok menni venni egy új telefont. There's so much variety. Akkora a választék. Then you think, well, I got to get the right phone for me. So then you start doing all the research and comparing them, and they have these comparison things, websites. És akkor gondolod, hogy jó, hát akkor a megfelelő telefonra van szükségem, ki kell választanom, és akkor elkezdett tanulmányozni őket, összehasonlítani, van is ilyen honlap, ahol össze lehet hasonlítani különböző kritériumok alapján. And one of them has, you know, a 38 megapixel camera, and the other one's a 41 megapixel camera, so that one's better than this one. But then this one has a special voice function, but this one doesn't have it. És akkor az egyiknek 38 megapixeles a kamerája, a másiknak 41, szóval abból a szempontból jobb a második, de az elsőnek pedig van valami olyan hangvezérlés, ami a másodiknak nincs, ilyen szempontból az első jobb. And then you spend days just looking, comparing, thinking, meditating, és akkor absorbed, entangled. Napokat töltesz azzal, hogy ezen gondolkozol, ebbe élsz, ezen meditálsz, és csak beszippantja a tudatot. And then at the end of the day you buy the phone and all you need to do is send a few messages and make some phone calls. És aztán a végén pedig veszel egy telefon, mert igazából annyira használod, hogy néhány telefonhívást elintézel, megküldesz néhány üzenetet. So as things become more and more defined and more manifest, ahogy dolgok egyre jobban kifinomulnak, vagy egyre inkább cizellálódnak, megnyilvánulnak. the principle is that the ahankar increases. Az az elv, hogy az ahankára az növekszik. The possessiveness increases. A tulajdonlás, vagy a birtoklás érzése az növekszik. I'm a man. Én egy férfi vagyok. I was born in London. Londonban születtem. My parents are from India. Szüleim Indiából származnak. I studied this for my degree. Én ezt és ezt tanultam a diplomámhoz. I worked as this. Így és így ilyen munkám volt. I'm a monk. Szerzetes vagyok. These are my possessions. Ezek az én dolgaim. I'm good at this. Ebben jó vagyok. These are all aspects of the self-identity, the ahankar. Ezek mind az ahankárnak, vagy az önazonosságnak az aspektusai. Aham, mameti, I and mine. Aham, mameti, ez az én, enyém. It's the essence of ahankar. Ez az ahankárnak az eszenciál lényege. I, me, mine. Én, enyém, és ami hozzám tartozik. And this consciousness is tying us to this material world. És ez a tudat, ez az, ami ide kötöz bennünket ehhez az anyagi világhoz. And it's stopping us from really establishing the consciousness in our hearts that I'm actually a servant of Lord Krishna. És ez az, ami meggátol bennünket annak az identitásnak a tudatosításában, hogy én Krishnának a szolgája vagyok. Because as long as we're holding on to these things of the world, mert addig, amíg kapaszkodunk a világnak ezekbe a dolgaiban, we can't meaningfully embrace the identity that I'm a servant of Krishna. Addig jelentőségteljes módon nem tudjuk befogadni azt az identitást, hogy Krishnának vagyok a szolgája. We know the philosophy. Tudjuk a filozófiát. No one's going to argue. Senki nem fog vitatkozni. You're a servant of Krishna. Igen, Krishnának a szolgája Krishna. We're all servants of Krishna. Mindannyian Krishna szolgái vagyunk. But it has to go from here to here. De innen ide kell, hogy jöjjön. What is my attachment? Mi a ragaszkodásom? What do I really want? Mi az, amit igazából akarok? What is my desire? Mi az én vágyam? So Krishna consciousness is really about changing our desires. A Krishna tudat valójában arról szól, hogy a vágyainkat hogyan változtatjuk meg. Transformation of the heart. A szívnek a transformációjáról szól a Krishna tudat.
that I actually feel like a servant of Krishna. Hogy valójában úgy is érezzem magam, mint Krishna szolgája. And that's what Krishna consciousness is awakening. És ez az, amit felébreszt a Krishna tudat. Krishna consciousness, when practiced properly with attentiveness, awakens the sentiment, the desire, I am a servant of Krishna. Amikor a Krishna tudat jól van gyakorolva, amikor jól gyakoroljuk, akkor felébreszti ezt a belső érzést, hogy én Krishnának vagyok a szolgája. And then all of the things of this world, all of the variegatedness merges into a oneness. És a világnak ez a fajta változatossága vagy cizelláltsága, akkor így összeolvad egy dologgá. In our lives, for us, this whole process is kind of reversed. Számunkra ez az egész folyamat gyakorlatilag így visszafelé fordul. Everything of the material creation is just pradhan, it's just oneness, nothing, not interesting. Minden, ami az anyagi teremtésnek a része, a számunkra csak egy kupacba van tartott, tehát egy kupacba tartozik, egy ilyen inaktív dolog. And that's why it's very interesting, because there's this concept of how from Lord Vishnu's glance, Lord Shiva impregnates. És ezért nagyon érdekes ez, hogy az Úr Visnunak a pillantásából az Úr Shiva akkor megtermékenyít. And that connection between man and woman, which is the height of pleasure in the material world, it represents this the material energy and the manifestation of material energy in our lives. És ugye a férfi és a nő egyesülése, ami az anyagi világban a legmagasabb rendű érzékkielégítés, akkor ez képviseli, igen, képviseli ezt a találkozást, vagy megtermékenyítést az anyagi energiának, a pradánnak a megtermékenyítését. And the real beginning of our entanglement in this material world. Ami az anyagi világba való belegabajodásunknak az igazi kezdete. When it's done separate from Krishna. Amikor az Krishnától külön állóan, vagy függetlenül végezzük. Okay, we're going to move on. Thank you. Köszönöm szépen, most tovább haladunk. Fundamental question, why does creation take place? Alapvető kérdés, miért van teremtés? So the spiritual world is eternal, it's always there. A lelki világ az örökkévaló, mindig ott van. But the question is then, okay, so why does Krishna allow for the material world to be created? Szóval a kérdés az, hogy Krishna miért engedi meg, hogy az anyagi világ megteremtődjön. So Giriraj Maharaj once asked Srila Prabhupada, why did Krishna create this material world? Egyszer Giriraj Maharaj megkérdezte Srila Prabhupádot, hogy kedves Srila Prabhupád, Krishna miért teremtette ezt az anyagi világot? Prabhupada shot back, said, because you wanted it. És Srila Prabhupád így egyből rávágta, hogy azért, mert te akartad. So we're not creationists. Mi nem vagyunk kreacionisták. So our concept is not that Krishna created the material world of his own volition, his own choice. Nem, ilyen értelemben nem vagyunk kreacionisták vagy teremtéspártiak, hogy Krishna saját szabad akaratából megteremti az anyagi világot. Yes, there's a creator. Persze van teremtő. And Mahavishnu, Krishna, he's the original primary creator. És Mahavishnu vagy Krishna, ő az eredeti teremtő. But the material world is created because the jivas want it. De az anyagi világ azért jön létre, azért van megteremtve, mert a jivák akarják. If you're in a difficult position, then you have to remind yourself, we have to remind ourselves, I'm here because I wanted this. Hogyha nehéz helyzetben vagyunk, akkor kell erre magunkat emlékeztetnünk, hogy azért vagyok itt, mert ezt én akartam. And everything that I'm experiencing now, everything I have experienced is because I wanted it. És bármi, amit tapasztaltam a múltban, vagy amit most tapasztalok, az azért történik, az azért van, mert akartam. And these are just the consequences of those desires. És ez, ami velem történik, ez csak a következmény azoknak a vágyaknak. We have to own the situation, we have to take responsibility of the situation that we find ourselves in. Magunkénak kell tekintenünk ezeket a helyzeteket, a felelősséget magunknak kell tulajdonítanunk, ami velünk történik azokért a dolgokért. Once Srila Prabhupada was on a morning walk. Egyszer Srila Prabhupada egy reggeli sétán volt. And he was walking past and there was a playground. És éppen elsétált egy játszótér mellett. So it was obvious. Prabhupada said, what is this?
Egyértelmű volt. Prabhupád kérdezte, mi ez? The devotee said, "Oh, Prabhupada, this is a children's playground." Bakták mondták, hogy Prabhupád, ez egy ilyen gyerekeknek való játszótér. Prabhupada took his cane and he said, "This is a children's playground." Prabhupád akkor így fogta a botját és oda mutatott, ez egy játszótér a gyerekeknek. And then he pointed towards the city És with a all the város felé skyscrapers. mutatott, meg a felhőkarcolók felé a botjával. And he said, "This is an adult's playground." És akkor mondta, hogy ez pedig a felnőtteknek a játszótere. He said, "It's all just a playground." És mondta, hogy az egész csak egy játszótér. This whole material world is just one big playground for the conditioned souls. Ez az egész anyagi teremtés nem más, mint egy nagy játszótér a feltételekhez kötött lelkek számára. And it's all created in order to fulfill the desires of the conditioned souls. És mindez azért van megteremtve, hogy be tudja teljesíteni a vágyát a feltételekhez kötött lelkeknek. And the point is that hopefully through Krishna consciousness, the living entity's consciousness gradually evolves. És az a remény, hogy a Krishna tudat folyamatán keresztül a feltételekhez kötött lelkeknek a tudata, az fejlődni fog. And ultimately understands that yes, this is just a big playground and it's not where I belong. I want to go back to Godhead. És a fokozatos fejlődés eredményeképpen a dzsivák megértik, hogy igen, ez csak egy nagy játszótér, és én igazából vissza akarok menni Istenhez. So an individual may get a good education, Szóval lehet, hogy egy egyén jó oktatásban részesül, get a good job, jó munkája van, build his dream house, felépíti az álomházát, dream partner, van egy álompartnere, a wonderful car, csodálatos autója, build businesses, különböző üzleti vállalkozásokat hoz so many létre, possessions, rengeteg tulajdona van, but then eventually a wise individual understands that he's built his castle. You know, a man builds his castle, we say. Van ez a mondás, hogy az ember felépíti a várát. But ultimately understands that this castle was made of sand. De egy intelligens ember megérti, hogy ez a vár végső soron nem másból, mint homokból épült. And that sand castle, ultimately the waves come in and wash it away. És a homokvárat idővel a hullámok jönnek és elmossák. Everything is temporary. Minden átmeneti. So why invest so much in the temporary? Szóval miért fektessünk be túlságosan az anyagi dolgokban? So why was it created? Because we wanted it. Miért lett megteremtve? Azért, mert mi akartuk. When was it created? Mikor került megteremtésre? Yeah, so if we look around, then we see that everything works in cycles. Hogyha körbenézünk a világban, akkor minden ciklusokban történik, vagy körforgásban történik. Yeah, so here, you know, we have 4 seasons. Ugye itt például Magyarországon 4 évszak van. Spring, summer, autumn, winter. Tavasz, nyár, ősz, tél. If you're in India, then there's 6 seasons. Hogyha valaki Indiában van, ott 6 évszak van. You have a rainy season in there, and then a pre-winter season. Van az esős évszak, aztán az előtéli évszak. In addition to these 4. Ehhez a 4-hez képest még, amiről korábban beszéltünk. But then when winter's over, then spring starts again, cycle. De amikor vége a télnek, akkor kezdődik újra a tavasz, akkor újra indul a körforgás. Yeah, there's days of the week. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and then Sunday again. Ugye a hétnek is vannak napjai, vasárnap, hétfő, kedd, szerda, csütörtök, péntek, szombat, és újra vasárnap. The sun rises. A nap felkel, And then it sets. aztán pedig lenyugszik. And then hopefully tomorrow it'll rise again. És akkor reméljük, hogy holnap újra felkel. And then it sets again. És újra lenyugszik. So everything works in cycles. Minden ciklusokban körforgásszerűen működik. Where the Vedic literatures they explain there's birth. Védikus irodalom beszél születésről, There's growth. növekedésről, There's reproduction. aztán van a utódok létrehozása, There's decay. aztán van a sorvadás, Death. halál, And what's one that I'm missing? stagnation. Stagnation. És van It's earlier. Yeah. Yes. Right? Yes, stagnation. És akkor van még korábban egy olyan fázis, ami ilyen állandósult állapotot But it's jelent. a cycle. And then reincarnation, new body, birth, growth,
Ez is egy ciklus, de utána a reinkarnáció elve alapján akkor új születés, és akkor úgy megy tovább. So in the same way, everything works in cycles. Time in the Vedic conception also works in cycles. Szóval minden ciklusokban zajlik, és a védikus felfogás szerint is az idő az ciklusos. So this is in English. Ez angolul van. I can, but I mean, there's enough in Sanskrit for us to kind of connect with it and understand it. De elég szanszkrit kifejezés van, amihez úgy lehet kapcsolódni. So Divya Yugas is 4 yugas. A Divya Yuga az 4 jugát jelent. Satya, Treta, Dwapar, Kali. And 1000 Divya Yugas makes one day of Brahma. 1000 Divya Yuga teszi ki Brahmának egy napját. Yeah. Equals one day of Brahma. Yeah. One day of Brahma is split into 14 manus. Brahmának egy napjában 14 manu van. Yeah. So if there's 1000 Divya Yugas, hogyha 1000 Divya Yugáról beszélünk, and there's 14 manus, és 14 manu van, how many Divya Yugas in one manu? akkor hány Divya Yuga van egy manuban, manu ideje alatt? 71. 71. 71.4 something. 71,4 valami. Yeah. So one manu, 71 Divya Yugas. Egy manu ideje alatt 71 Divya Yuga zajlik le. Yeah. So like that, so one day of Brahma is therefore 4.32 billion years. Ezért Brahmának egy napja az 400 vagy 4,32 milliárd év. Yeah. That's Earth years, our years. Ez földi évben számolva, mi évünk szerint. And the night is the same. És az éjszaka ugyanilyen hosszú. That's one day of Brahma. Brahma has 360 days in a year. Ez Brahmának egy napja, Brahmának 360 napja van egy évben. And he lives for 100 years. És 100 évig él. And therefore there's 36,000 kalpas. Ezért 36,000 kalpa in one life of Brahma. Van Brahmának egy élete alatt. This is something you can study in your own time. Ez egy olyan dolog, amit saját időtökben tudtok tanulmányozni. Some people like numbers, some people don't. I don't want to bore everyone with it. Vannak emberek, akik szeretik a számokat, van, aki nem szereti, nem akarok ezzel bárkit untatni. It's interesting to know that Brahma, our Brahma, who's four-headed Brahma, he's a pure devotee, so it's good. Nagyon érdekes tudni, hogy a mi Brahmánk, aki egy 4 fejű Brahma, ő tiszta bakta, szóval nekünk jó főnökünk van. Yeah. He's 51 years old. 51 éves. We are in the 7th Manu, Vaivashvata Manu. A 7. Manu idejében vagyunk, Vaivashvata Manu idejében. So he's 51 years old. It is the first day of his 51st year. He's 51 years old. 51 éves. And a day. This is the first day. So it was his birthday yesterday. Tegnap volt a születésnapja. Yeah. And right now, according to Lord Brahma, it's 11:40 a.m. És Brahma ideje szerint 11:40 van délelőtt 11:40 van. But it's going to be 11:40 for a long time. De ez 11:40 lesz elég hosszú időn keresztül. Because as you go up, Brahma's all the way in Satyaloka. Mert ahogy megyünk fölfelé, és Brahma ott van a legtetején Satyalokán. Yeah, so we're in Bhuloka, in this earthly planet, and there's quite a few planets in between. Burlokán vagyunk, de ezen a föld bolygón, de közöttünk, meg Satyaloka között sok bolygó van. Yeah, so Marloka, Janaloka, Tapaloka.
Satyaloka. Like that, it's a big distance. Ez elég nagy a távolság. And as you go up, time gets longer and longer and longer. És ahogy mész fölfelé, az idő egyre hosszabb és hosszabb. Yeah, so just imagine one day is 4.32 billion years. Csak képzeljétek el, hogy egy nap az 4,32 milliárd év. What does this all mean? Mit jelent ez az egész? What do we take from it all? Mit kell ebből megértenünk? To what degree can we really wrap our heads around this and feel like I get it, I understand this and I can, connect with it? Szóval mennyire tudjuk ezt igazából teljes mértékben felfogni, és azt mondani, hogy igen, akkor ez nekem most megvan. All of these time scales should help us to understand that we and our existence is so insignificant. Ez az egész időszámítás és ezek a dolgok arra vannak, hogy megértsük azt, hogy a mi létezésünk mennyire parányi és jelentéktelen. My life, my victories and successes, my failures and problems. Az én győzelmeim és boldog pillanataim, vagy a kudarcaim és szenvedéseim. What does it all mean? Mit jelent ez az egész? How insignificant it all is. Mennyire jelentéktelen ez az egész? We have to connect with that insignificance. Ezzel a jelentéktelenséggel össze kell kapcsolódnunk. Prabhupada said that a devotee should not take the material world too seriously. Prabhupada azt mondta, hogy egy baktának az anyagi világot nem szabad túl komolyan venni. We get so wrapped up and so absorbed in so many things in this material phantasmagoria. Ebbe az anyagi képzelődésbe vagy fantazmagóriába annyi dolgot túlságosan komolyan veszünk. Just look at how it all, look at things from Lord Brahma's perspective. Hogyha megvizsgáljuk a dolgokat az Úr Brahmának a perspektívájából. Yes, so Srila Shivam Swami Maharaj did a little vlog a few years ago. Néhány évvel korábban Srila Shivam Swami Maharaj készített egy videót. And he said Shambhari found an ant. Mondta, hogy Shambhari talált egy hangyát. And he was training this ant. És hogy képezte, vagy tréningezte ezt a hangyát. Because they had to make sure that this ant could be filmed crawling on Maharaj's arm. Mert azt próbálták elérni, hogy ez a hangya végigmenjen Maharajnak a karján. And it took many takes to get it right, because the ant was difficult to train. És nagyon sokszor kellett újra kezdeni a forgatást, mert egy hangyát betanítani nagyon nehéz dolog. But the point of the vlog was to say, this ant is on my arm, Maharaj was saying. De a lényeg ennek a videónak vagy vlognak az volt, hogy Maharaj mondta, hogy ez a hangya itt van a karomon. To what degree does this ant understand that this terrain is actually my arm? És azt mondta Maharaj, hogy mennyire érti ez a hangya, hogy ez a terep, az én karom, az igazából az én karom. And that this arm is actually part of a bigger body. És hogy ez a kar, ez része egy nagyobb testnek. And there's actually a lot more to it than it sees. It just sees little trees that are in its way, which are actually hair. És hogy igazából sokkal többről szól, mint amit lát, mert ugye csak kis fákat lát, amik nem is fák, hanem valójában szőrszálak. And we're looking at this ant and thinking, what a aimless little creature. És akkor nézzük a hangyát, és gondoljuk, hogy hát mennyire egy ilyen céltudatlan kis teremtés. What is the point of this ant's existence? Mi a célja ennek a hangyának, ennek a létezésének? Yeah. And the ant is thinking, this is my life. A hangya meg gondolja, hogy ez az életem. I'm going somewhere. Megyek valahova. And I'm going to find some food. És találok majd kaját. And who knows what the ant thinks, És ki tudja, hogy mire gondol még a hangya. Yeah, I'm sure there's someone doing some scientist doing some research into ant psychology, who knows. Biztos volt már olyan tudós, aki a hangyáknak a pszichológiáját tanulmányozta. So, think about what our lives look from the perspective of Lord Brahma. Csak képzeljük el, hogy milyennek tűnhet a mi életünk az Úr Brahmának a perspektívájából. Whose one life is 311 trillion years. Akinek az élete 311 trillion. Milliard times 1000. Igen, az nem milliárd, hanem billió év. Right, yeah. Right, so that's 311 with 12 zeros.
Ugye 311 és 12 nulla van utána. It's quite a lot. Ez elég sok. We can't understand. Ezt nem tudjuk felfogni. And the other thing which is very important. És egy másik dolog, ami nagyon fontos. Okay, there's a that very important. So what is the importance of all of this? Szóval mi a jelentőség ennek az egésznek? We have to connect with Krishna's greatness. Össze kell kapcsolódnunk Krishnának a nagyságával. Very, very important for us to meditate on, digest Krishna's greatness. Nagyon fontos a számunkra, hogy meditáljunk rajta, és igazából megértsük Krishnának a nagyságát. We can't comprehend these time frames. We can't comprehend the sizes that we're talking about. Nem tudjuk fölfogni ezeket az időket, vagy ezeket a méreteket, amiről itt szó van. Prabhupada said, you cannot understand Krishna with your teeny pea brain, he said. Prabhupada ezt mondta, hogy az icipici aprócska agyatokkal nem tudjátok fölfogni Krishnát. So many times devotees even, they find it difficult to digest this because I want to understand. Még sokszor baktáknak is ezt nagyon nehéz úgy megemészteniük, mert sokszor úgy gondolják, hogy hát akarom érteni. And if I can't understand, then it's not the truth. És hogyha nem tudom megérteni, akkor ez nem az igazság. But part of understanding Krishna is to come to terms with the fact that you can't understand Krishna. De Krishnának a megértéséhez hozzátartozik az is, hogy megértjük, hogy nem tudunk mindent megérteni. You cannot, because when you understand something, your intelligence controls that thing in a way. Mert amikor valamit megértesz, akkor bizonyos értelemben az intelligenciát kontrollálja azt a dolgot. Yeah, I know trigonometry. Igen, ismerem a I trigonometriát. studied it when I was 13. Akkor tanultam, amikor még 13 éves voltam. Yeah, and of course it gets more complicated at degree level and whatever, but you understand the subject. És persze, ugye, akkor, hogyha vannak magasabb fokozatok, akkor bonyolultabbá válik, de alapvetően értem a témát. Yeah, and so to a degree my intelligence can control, this is above this subject. Szóval akkor mondjuk ott van a trigonometria, és igen, akkor én ezt értem, az azt jelenti, hogy az intelligenciám felette áll és átlátja, akkor megfogja ezt a témát. We want to do the same with Krishna. Ugyanezt a dolgot akarjuk csinálni We Krishnával. want to be able to understand Krishna. Azt akarjuk, hogy meg tudjuk érteni Krishnát. And to a degree we can. És bizonyos fokig, bizonyos mértékben meg tudjuk érteni. But Krishna will not allow himself to be fully understood. De Krishna soha nem fogja megengedni, hogy teljes mértékben megértsük őt. He will not allow us to control him in that way. Nem fogja megengedni, hogy ilyen módon kontrolláljuk őt. And actually another layer is that Krishna himself doesn't understand himself fully. És egy másik szelete vagy réteg ennek, hogy Krishna se érti saját magát teljes mértékben. He's sitting. Next thing that's going to come out of my mouth. Fogom mondani. Try at least. So Krishna is sitting there. Krishna ott van. And he's looking at his devotees. És nézi a baktáit. And he's saying, I can't understand what they're experiencing. Hogy én egyszerűen csak nem tudom megérteni, hogy a baktáim mit tapasztalnak. There's in so much bliss. Annyi boldogság van bennük. There's so much ecstasy. Akkora extázist tapasztalnak. I want to know what that feels like. Akarom tudni, hogy ez milyen érzés. There's a danger here, Krishna's thinking. Krishna gondolja, hogy ennek van egy veszélye. The danger is that my devotees are experiencing more ecstasy than me. A veszély az az, hogy a baktáim nagyobb extázist tapasztalnak, mint én saját magam. That's not allowed. Ez nem lehetséges. So then what does he do? És akkor mit csinál? He comes as Chaitanya Mahaprabhu. Eljön, mint Chaitanya Mahaprabhu. He comes as Chaitanya Mahaprabhu in order to experience what it means to be a devotee. Eljön, mint Chaitanya Mahaprabhu annak érdekében, hogy megtapasztalja, hogy mit jelent baktának lenni. And to experience that kind of ecstasy. És hogy megtapasztalja azt a fajta extázist. Which is unique. Ami egyedülálló. Which even God, even Krishna himself cannot experience. Amit Isten, még Krishna sem tud saját maga megtapasztalni. Because fundamentally there is God, who's the Vishaya. Mert alapvetően ott van Isten, aki a Vishaya. And then there's the devotees who are the Ashraya of love.
És ott vannak a bakták, akik pedig a szeretetnek az ásrajája. And they are fundamentally different roles. És ezek alapvetően különböző szerepek. And there's no getting away from that, even if you're God. És ettől nem lehet elszakadni, még akkor sem, hogyha valaki Isten. So therefore Krishna comes as Sri Chaitanya Mahaprabhu in order to experience what it means to be a devotee. Ezért Krishna jön, mint Chaitanya Mahaprabhu annak érdekében, hogy megtapasztalja azt, hogy milyen baktának To lenni. put him in that position. To put himself in that position. Saját magát abba a másik helyzetbe tegye. And so then of course when Krishna comes as Chaitanya Mahaprabhu, he makes sure that he outdoes everyone else in terms of the ecstasies that he És experiences. persze, amikor Krishna eljön Chaitanya Mahaprabhuként, akkor bebiztosítja azt, hogy meggyőződik arról, hogy mindenkit felülmúl abban az extázisban és boldogságban, amit ő baktaként érez. So they say rewriting the history books, he rewrites the shastras by making sure that he experiences such heights of ecstasy that it's not even available in shastra, it's written nowhere. Szóval akkor ő igazából újra írja a sásztrákat, a szentírásokat, mert hogy olyan mértékű boldogságot, extázist tapasztal, amiről a szentírások azt írják, hogy igazából lehetetlen. And those you can read at the end of Antya Lila. I won't go through them because they may disturb you. És ezt az Antya Lila végén lehet ezekről olvasni, amit most nem fogok mondani, mert lehet, hogy megzavarna benneteket. They should be an 18 or 18-year-old devotee before you can read those and really, otherwise it may be too much. Ugye ez már ilyen 18 pluszos kategória, hogy legalább 18 éve valaki legyen bakta, amikor ezeket olvassa, hogy ne zavarodjon meg tőle. Is that what it means to be a devotee? Mert ezt jelenti az, hogy bakta az ember? Chaitanya Mahaprabhu is going to the wall and he's scratching his face on the wall in ecstasy. Chaitanya Mahaprabhu oda megy a falhoz, és a falhoz dörzsöli az arcát az extázisában. Blood is coming down his face. És vér folyik az arcán. He gets better 2 minutes later. So. De persze jobban lesz, tehát nem kell Anyway, aggódni. so fundamentally, okay, so Chaitanya Mahaprabhu comes because Krishna's greatness is inconceivable. Szóval Chaitanya Mahaprabhu eljön miért? Mert Krishnának a nagysága az felfoghatatlan. We have to connect with that point. Ezzel össze kell kapcsolódnunk ezzel a dologgal. I was listening to Prabhupada this morning and he was saying how you can't understand Krishna. Like a frog in the well. He was using this example of the frog in the well. Srila Prabhupada mondta ezt a dolgot, hogy igazából nem tudjuk megérteni Krishnát, és azt a példát hozza föl, amikor a békának van egy kútja. That a frog cannot conceive of the idea that there is something bigger than the well that it's sitting in, because it's been there all its life. És a béka fel sem tudja fogni azt a dolgot, hogy létezhet bármi, ami nagyobb lehet ahhoz képest, a kúthoz képest, amiben egész életében lakott. Never mind the Atlantic Ocean, conceiving of, it has its well and then thinking there's an Atlantic Ocean. Unbelievable, impossible for it to even try to understand. Nem is beszélve az Atlanti óceánról, egész életében ott lakott abba a kútba, és abból a perspektívából az Atlanti óceánt felfogni vagy megérteni, az lehetetlen. Yeah, and we just remind ourselves of these time scales. És akkor csak tudjuk magunkat emlékeztetni ezekre az idő egységekre vagy síkokra. You even just talk about the 432,000 years of Kali Yuga. Mondjuk csak beszéljünk a Kali Yugának a 432 000 évéről. And we're 5,000 years in. És ebben most 5000 év telt el. Even that is difficult for us to really quantify and feel. Még ezt is nagyon nehéz nekünk úgy beérezni, hogy ez az 5000 ez mit jelent, vagy ezt úgy igazából megérteni. So then the 4.32 million years of a Divya Yuga. Aztán a Divya Yugának a 4,32 millió éve. 1,000 Divya Yugas in one day of Brahma, 4.32 billion years. És akkor 100 Divya Yuga, az ugye Brahmának egy napja, 4,32 milliárd év. Yeah, times 360 is one year of Brahma. És hogyha azt megszorozzuk 360-nal, akkor az Brahmának egy éve. Times 100, which is one life of Brahma. És akkor azt megszorozzuk 100-zal, ez Brahmának az élete. You end up
times 2 because it's a night, day and night Ugye is the ezt same. meg kell szorozni 2-vel is, mert a nappal és az éjszaka az ugyanaz. 300. 311 Billió. billió. How small are we? Mennyire parányiak vagyunk. We have to accept that we are significantly insignificant. El kell fogadnunk ezt a dolgot, hogy ez a jelentőség ennek, hogy mennyire jelentéktelenek And you vagyunk. have to understand that the psychology of being a conditioned soul in the material world is fully opposed to this. És ezt kell megérteni, hogy egy feltételekhez kötött léleknek, az anyagi világnak a tudatállapota az pont ennek az ellentéte. Because we are trained and taught and encouraged to control and enjoy at every step. Mert arra vagyunk képezve és inspirálva, hogy az életünk minden egyes pillanatát kiélvezzük, és minden lépésnél az életünkben akkor élvezethez Which jussunk. is diametrically opposed to our ontological reality. Ami az ontológiai valóságunkkal szöges ellentétben áll. We're really going against the grain in Krishna consciousness. Igazából a Krishna tudat lényege ellen megyünk. But this is the reality. De ez a valóság. We have to come in touch with reality. Kapcsolatba kell kerülnünk a valósággal. So Krishna's greatness plus an understanding of our minuteness. Szóval Krishnának a nagyságának a megértése, valamint a mi parányiságunknak a felfogása. Plus having a faith in the philosophy that this is the truth. És hogyha még ezt hozzáadjuk azt, hogy van egy megértésünk a filozófiáról, hogy ez az igazság. I've been fed so much in this life. We've fed so much false knowledge in this life. Ebben az életben már annyi hamis filozófiát etettek velem. They've been lying to me every step of the way. Az út során minden egyes lépésnél hazudtak nekem. Parents. Szülők. School. Iskola. Advertising, media. Hirdetőipar, média. Scientists. Tudósok. Friends. Barátok. The world. Az egész világ. Just a lie. Az egész egy hazugság. Lying every step of the way. Minden lépésnél hazugság. Making me believe reality to be illusion and illusion to be reality. Ami az arra késztet engem, hogy elhiggyem, hogy a valóság illúzió és az illúzió valóság. And now I found the truth. Most pedig megtaláltam az igazságot. Now I found a philosophy which actually describes the reality of our situation and the world beyond. Megtaláltam azt a filozófiát, ami leírja, bemutatja azt a színteret, vagy azt a valóságot, amiben benne vagyok, és egy magasabb rendű valóságot is. And to give one's heart to that. És ugye az ember ennek adja a szívét. Shraddha. Da means to give, shra refers to the heart. To give the heart. Ugye shraddha, azt jelenti, hogy adni, a shra pedig szívet jelent, szóval adni a szívünket. To remove the doubts. Eltávolítani a kétségeket. And to really give yourself to this. És hogy az ember valójában átadja magát ennek a folyamatnak. Those three components will lead to greater bhakti. Ez a három összetevő a nagyobb bhaktihoz fog vezetni bennünket. Very important ingredients. Nagyon fontos összetevők. And if there is weakness in any of these, then we need to contemplate it and work on it. És hogyha valamelyikben gyengék vagyunk, akkor azon gondolkozni kell és dolgozni kell rajta. Yeah. So Bhagavatam's point is, we had this verse, Aradhu Bhagavan Vrajeshtanayas Tattama Vrindavanam Ramya Kache Dupasana Vrajavadu Vargena Vakalpita Śrīmad-Bhāgavatam Pramanam Amalam Prema Pumartha Mahan. The point of Bhagavatam is prema. A Bhagavatamnak a célja az a préma. That's the goal of Bhagavatam, to inject prema into the heart.
Ez a célja a Bhagavatamnak, hogy bejuttassa a szívbe a prémát. So how does this all help? Szóval ez az egész hogy segít ebben? So this is how it helps. Így segít ebben. To invest our faith, to invest our hearts into bhakti, into Krishna consciousness. Hogy a hitünket, a szívünket, azt a Krishna tudatba, a bhaktiba fektessük. Yeah, so all of this knowledge that we've been talking about, all of these ideas about creation, subcreation, it should all ultimately lead to greater faith, greater bhakti. Szóval mindez a dolog, vagy információ, tudás, amit hallunk a teremtésről, vagy másodlagos teremtésről, ez arra szolgál, hogy a bhaktit akkor növelje bennünk, vagy a hitünket növelje. So somewhere in the mind you may be thinking, this is just too far out, too much. Lehet, hogy az elme valahol azt mondja, hogy ez csak túl el van rugaszkodva a valóságtól, ez csak túl sok. But then you think about, okay, so what's the alternative theory? Then you think, what's the alternative theory? De akkor az ember elgondolkozik azon, hogy jó, de milyen alternatív teóriák vannak. Which the majority of the world believes in to greater or lesser degrees. Mi az, amiben a világnak a jó része, vagy nagy része akkor hisz? At a certain point, there was a 1 degree change in temperature. Az idő egy adott pontján volt egy 1 fokos hőmérsékletváltozás. And that led to a chain reaction of events. És akkor ez egy láncreakció jellegű folyamathoz vezetett. And then suddenly, bang! És akkor hirtelen felrobbant. There was an explosion. Volt egy robbanás. Called the Big Bang. Amit úgy hívnak, hogy nagy robbanás. It's how sophisticated. Ez ennyire kifinomult. And this was the beginning of time. És ez volt az időnek a kezdete. The beginning of creation. A teremtésnek a kezdete. And everything that we see. És minden, amit látunk. The lakes, the mountains, the birds, the bees. They all came from this bang. És minden a hegyek, a folyók, a patakok, az élőlények, a madarak, mindebből a nagy robbanásból származnak. Trees pump out oxygen and take in carbon dioxide. A fák oxigént bocsátanak ki, és magukba szívják a széndioxidot. Amazing, no? So useful for us. What if they didn't do that? We'd have problems. Ez lenyűgöző, nem? Hogy mi lenne velünk nélkülük, nagy problémában lennénk. Yeah. We take in oxygen through our noses. It goes into the lungs, and through that the oxygen percolates all throughout the body. Mi pedig a szánkon keresztül, vagy az orrunkon keresztül beszívjuk az oxigént, a tüdőnk azt feldolgozza, és az körbe megy az egész testünkben. Do you think about doing that? Erről így kell gondolkoznotok, hogy ezt így csináljátok? Does anyone think about how the... Yeah. Valaki ezen úgy szokott tudatosan gondolkozni, hogy ezt hogy csinálja? The concept that I'm speaking about, sure. But do you think that, okay, now I'm breathing in oxygen and it's going through my nose and into the lungs, and then the lungs connect with the blood, and then you think about, no, it just happens. Ugye ez csak úgy történik, ezen nem gondolkozunk, hogy akkor az oxigén bemegy az orrunkba, és akkor a molekulája hozzátapad a vérünkhöz, ez csak úgy magától történik. How sophisticated are the eyes and how they work? A szemgolyó mennyire kifinomult és mennyire precíziós, ahogy működik. How sophisticated are the ears and how they hear? Ugye a fülnek a rendszere mennyire részletes és mennyire kifinomult, ahogy működik. And all of this, és mindez, I've just mentioned just, you know, I could talk all day. Ugye egész nap sorolhatnám ezeket a dolgokat. About the complexities of what we see in nature. Beszélhetnék a természet összetettségéről, amit odakint látunk. And all of this just came from a bang. És mindez nem jött másból, mint egy robbanásból. I was going to do the big bang, but you know, I didn't want to. Ugye akartam megint így, de nem akarok. We believe in that. Hiszünk ebben? Most people do. A legtöbben ebben hisznek. And somewhere in the consciousness of most of us, some faith in this idea is there. És valahol a legtöbbünknek a tudatában az ebbe vetett hit valahol ott rejtőzik. Because we're fed with this from the beginning.
Mert ezzel etetnek bennünket az egészen az Because elejétől. it's there in our science textbooks. Mert ott vannak a tudományos szakkönyvekben. It's just talked about by people as though it's the norm. Erről az emberek normaként beszélnek. They don't even call it a theory most of the time. Legtöbbször még nem is elméletnek vagy teóriának Just hívják. like evolution, they don't call it a theory, they just describe that that's how it is, that's how it was. Az evolúcióról is sokszor nem elméletként beszélnek, hanem csak mondják, hogy hát ez így történt. So we believe it. Szóval hiszünk benne. Society believes it. Society believes it. A társadalom ebbe hisz. And most people just follow like zombies. És a legtöbb ember csak zombiként követi. It's dangerous. Veszélyes. Yeah. So we have to look at things, when we look at the Vedic conception, we have to look at it with a level playing field. With a level playing, with equal vision. Amikor a védikus nézőpontot vizsgáljuk, akkor egyenlő látásmódot vagy egyenlő esélyt kell adnunk. This is coming from the oldest body of knowledge on the planet. Ez a tudás a Földön elérhető legősibb tudás forrásából származik. This is unchanging knowledge. Ez olyan tudás, ami változatlan. This doesn't change every few years because some scientist came up with a new set of ideas. Ez nem változik néhány évente csak azért, mert valami tudós előáll valami új ötlettel. The spiritual scientists who are presenting this knowledge are perfect people. Ezek a lelki tudósok, akik bemutatják ezt a tudományt, ők tökéletes személyek. Who are free of all bad habits. Akik mentesek minden rossz tulajdonságtól. Who live very honest, God-centered lives. Akik nagyon őszinte, Isten tudatos életet élnek. And we experience, if you practice Krishna consciousness properly, then you experience the essence of what these literatures are giving in terms of connecting with the Supreme. És hogyha valaki őszintén és megfelelő módon gyakorolja, akkor az a személy akkor meg tudja tapasztalni, hogy milyen fajta kapcsolatot ad a Istennel. So who do we believe? Szóval kinek hiszünk? Do we believe this meat-eating, intoxicating, woman-hunting scientist? Hiszünk ezeknek a részeges, nőcsábász, húsevő tudósoknak? Who has come up with another new set of ideas after 5 years ago standing in front of us and saying something which was opposed to what he's saying now? Akik előállnak 5 évente egy új elképzeléssel, és teljesen mást mondanak, mint 5 évvel korábban. And is using his imperfect senses to come up with his theories and ideas. És akik a tökéletlen érzékeiket használják arra, hogy előálljanak valami újabb tudományos elmélettel. Who often uses bad science, which means you come to a conclusion and then you try and find evidence to support your conclusion rather than the other way around. És sokszor olyan módon állnak elő elméletek, vagy bizony olyan módon állnak elő dolgokkal, hogy kitalálnak egy elméletet, és akkor ahhoz próbálnak keresni bizonyítékokat, ahelyett, hogy ezt fordítva csinálnák, hogy a bizonyítékok alapján jutnak egy következtetésre. Or do we believe Srila Prabhupada? Vagy hiszünk Srila Prabhupádnak. So, just some thoughts. Szóval néhány gondolat. A lot more could be said on this topic. Persze rengeteget lehetne még erről a témáról beszélni. I say that a lot. I think a lot more can be said on a lot of topics. Azt hiszem, hogy nagyon sok témáról lehetne nagyon sokat beszélni még. But that is chapters 4 and 5. De ez volt a 4. és 5. fejezet. Yeah. Now chapter 6. Most jön a 6. fejezet. In just a few sentences. Csak néhány mondatban. This chapter is entitled The Purusha Shukta Confirmed. Ez a fejezet azt a címet viseli, hogy a Purusha Shukta megerősítése. Su means good. A su azt jelenti, hogy jó. And ukta means words. Verse? Words. Ukta az pedig azt jelenti, hogy szavak. So sukta means good words. Sukta azt jelenti, hogy jó szavak. Good words about who? Jó szavak kiről? Purusha. Purusáról. A legfelsőbbről, Krishnáról. And actually the focus of these prayers is Garbhodakashai Vishnu. És ezeknek az imáknak a középpontjában Garbhodakashai Vishnu áll. Yeah, so it describes the universal form. Leírja az univerzális formát. And
Garbhodakshai Vishnu, who's the source of all of the universes. És Garbhodakshai Vishnu, aki az összes univerzumnak a forrása. So Garbha means, does anyone know? Garbha mit jelent? Valaki tudja? Womb. Méhet jelent. Garbha means the womb. A garbha azt jelenti, hogy méh. So it's a metaphor. Ez egy metafora. From the Garbha or the womb. Lord Vishnu doesn't have a womb, he's Purusha. He's male potency. Úr Vishnunak nincsen méhe, ő Purusha, férfi természettel But from rendelkezik. him comes the creator, the secondary creator, Lord Brahma. De tőle származik a másodlagos teremtő, Úr Brahma. And then Lord Brahma creates the universe. És Úr Brahma pedig megteremti az univerzumot. So that Garbhodakshai Vishnu is glorified in these Purusha Shukta prayers. Ezekben a Purusha Sukta imákban Garbhodakshai Vishnut imádják. These prayers were recited by Lord Brahma at the beginning of creation. Ezeket az imákat az Úr Brahma mondta el a teremtés kezdetén. Next week we'll be speaking about what happens at the beginning of creation, how Lord Brahma appears. Ezután majd arról fogunk beszélni, mi történik a teremtésnek a kezdetén, hogyan jelenik meg az Úr Brahma. The difficulties that he goes through at the beginning. A nehézségek, amin a teremtés kezdetén keresztül kell menni. You can say he's such a great personality, he's got 4 heads, a lot of intelligence, but he goes through austerity. Lehet mondani, hogy igen, egy kiváló személyiség, aki rengeteg intelligenciával rendelkezik, 4 feje van, de nagyon komoly lemondásokat kellett vállalnia. And then eventually, when he gets the intelligence of what to do, he says, he recites these Purusha Shukta prayers to glorify Lord Krishna, Garbhodakshai Vishnu. És végül, amikor megtudja, hogy mi a teendője, mit kell csinálni, akkor elmondja ezeket az imákat, és Garbhodakshai Vishnu dicsőíti. And ultimately it describes how the Lord is a source of everything that be. És beszél arról, hogy végső soron az Úr mindennek a forrása, Aham sarvasya ami csak prabhavo. létezik. Aham sarvasya prabhavo matta sarvam pravartate janmadiyasya yatonvayat. Everything comes from the Lord. Minden az Úrtól származik. Yeah, Krishna is a supreme personality of Godhead. Krishna az Istenség legfelsőbb személyiség. So this is the Purusha Shukta prayers. Ezek a Purusha Sukta imák. There is within these prayers it's described how there's ekapada vibhuti and tripada vibhuti. So ekapada vibhuti it basically describes how the material universe is 1/4 of creation and the spiritual universe is 3/4 of creation. So ez az Eka Pádava? Ekapada vibhuti. Eka Páda Vibhuti, ez arról szól, hogy az anyagi teremtés az az egész teremtésnek az 1/4 része, és a lelki világ az pedig a 3/4. Yes. So and then it describes or it compares the material creation and the spiritual creation. És akkor összehasonlításokat tesz az anyagi és a lelki teremtés között. Yeah. So in the material creation there is birth and death. In spiritual tripada vibhuti there's no birth and death. És az anyagi világban ugye van születés és halál, a tripáda vibhutiba, a lelki teremtésben pedig nincsen születés és halál. In the material world, the nature of souls is that they want to lord it over material nature. Spiritual, no. Az anyagi világban a lelkeknek a természete, hogy akarnak uralkodni az anyagi természet fölött, a lelki világban ott nem ez van. In the material world, there is fear. In the spiritual world, there's no fear. Az anyagi világban van félelem, a lelki világban nincs. In the material world, the souls few. In the spiritual world, they're unlimited. Az anyagi világban néhány lélek van, a lelki világban megszámlálhatatlan. You know, you think about it, the world, we just hit 8 billion people on the world. Ugye csak belegondolni ebbe, hogy most a Földön elértük a 8 milliárd embert. And that's just people. És ez csak emberek. You know, I remember being in Mayapur and it was rainy season. It was just Emlékszem, beginning. amikor Mayapurban voltam és esős évszak volt. And if you turn on there were these big lights in Mayapur
rainy season, it's hot, unlimited mosquitoes. Az esős évszakban vannak ezek a nagy lámpák, Majapurban, és mivel meleg van, és esős évszak, megszámlálhatatlan szúnyog van. Unlimited. Megszámlálhatatlan. How many living entities are there on this planet? Hány élőlény lehet ezen a bolygón? And then forget this planet in this universe. És ne is csak erről a bolygóról beszéljünk az univerzumról. And then forget this universe in the material creation. És csak nem is ez az univerzum, ez az egész anyagi teremtés. We can't fathom. Szóval nem tudjuk elképzelni se. It's a very small number De ez csak egy nagyon pici szám. compared to the spiritual world. Összehasonlítva azzal, ami a lelki világban van. Quick story that Rövid comes to my mind. történet, ami eszembe jutott. Srila Prabhupada was, I think he's in San Francisco. Srila Prabhupada San Franciscoban van, azt hiszem. And he was training Tamal Krishna Maharaj. És Tamal Krishna Maharajot képzi. Tamal Krishna Maharaj was a very exceptional person. Prabhupada gave him a lot of individual training and attention. Srila Prabhupada egy nagyon, vagy Tamal Krishna Maharaj nagyon különleges személy volt, és Srila Prabhupada nagyon sokszor személyesen képezte őt. So Prabhupada was with Tamal Krishna Maharaj, and then they brought the cover of the first canto. És akkor Tamal Krishna Maharaj ott volt Srila Prabhupaddal, és behozták az első éneket a borítójával. I don't have it here, I have the second canto here, but the first canto, of course, it has the spiritual world and so many planets in the spiritual world. Ugye itt most a második ének van a kezemben, de az első éneknek a borítóján ott van a lelki világ és a megszámlálhatatlan bolygó. So Prabhupada explained that there is the Tripada Vibhuti, there's the spiritual world, which is 3/4 of creation. És akkor Prabhupada mondja, hogy akkor ott van a Tripada Vibhuti, ami a lelki világ, az egész teremtésnek a 3/4 része. And then there is a material creation, which is 1/4 of creation. És ott van az anyagi teremtés, ami az 1/4. And then he said, within this material creation, there are unlimited universes. És mondja, hogy itt az anyagi teremtésen belül megszámlálhatatlan univerzum van. And amongst these unlimited universes, there's one universe where we are at. E közül a megszámlálhatatlan anyagi univerzum között van egy, ami mi ott vagyunk. And in this one universe, there are so many planets. És ebben az egy univerzumban annyi bolygó van. And on this, amongst all of these planets, there is one Earth planet. És a rengeteg bolygó közül van egy Föld nevű bolygó. And on this Earth planet, there are there are 7 continents. És akkor ezen a bolygón akkor 7 kontinens van. And in these continents, so many cities. És a kontinenseken annyi város van. And amongst all of these hundreds and thousands of cities is one San Francisco. És e közül a sok 100 és 1000 város közül van egy, amit úgy hívnak, hogy San Francisco. And in this San Francisco there are so many streets. És San Franciscónak annyi utcája van. But there's one, I think it was La Ciénaga Boulevard that they were on at the time. La Ciénaga Boulevard, azt hiszem az volt az a hely, ahol so there's one street called this. És akkor mondta, hogy van az utcák közül egy, amit így hívnak. And on this street there are so many buildings. És ezen az utcán annyi épület van. But there's one Hare Krishna temple. De van egy Hare Krishna I templom. think they bought a church and converted it to a temple. Azt hiszem, hogy ez egy ilyen templom volt, és akkor Krishna templommá alakították. And in this Hare Krishna temple there are so many devotees. És ebben a Hare Krishna templomban annyi bakta van. And there is one tiny, little, insignificant Tamal. És van egy parányi jelentéktelen Tamál. And just because he's a temple commander, he thinks that he's the control of the universe. És csak azért, mert ő a templom commander, ezért azt gondolja, hogy ő az univerzum irányítója. So Prabhupada gave special attention to Tamal Krishna Maharaj. Srila Prabhupada különleges figyelmet szentelt Tamal Krishna Maharajnak. And of course he could say this to Tamal Krishna Maharaj because he was a very dear and faithful disciple. És persze ezeket a szavakat azért mondhatta Srila Prabhupada Tamal Krishna Maharajnak, mert egy nagyon kedves és nagyon elkötelezett tanítványa volt. It's the duty of the spiritual master to take the ego of the disciple and crush.
Ez a kötelessége a lelki tanítómesternek, hogy fogja a tanítványnak a hamis egóját és összetörje. This is his service. Ez a szolgálata. It's a service. Ez egy szolgálat. It's not easy for the spiritual master. Nem könnyű a lelki tanítómesternek. And it is invaluable for the conditioned soul. És felbecsülhetetlen értékű a feltételekhez kötött lélek számára. Of course, between Prabhupada, Tamal Krishna Maharaj, who's to say what their relationship is? Persze ki tudja azt, hogy Tamal Krishna Maharaj és Srila Prabhupada között milyen kapcsolat van. And who Tamal Krishna Maharaj was? És ki tudhatja azt, hogy ki volt Tamal Krishna Maharaj. I'm no one to comment. Én nem vagyok abban a helyzetben, hogy ezt megmondhatnám. But Prabhupada was making a point here. De Prabhupada itt rá akart mutatni egy dologra. That we are so insignificant. Hogy mi mennyire And jelentéktelenek it's relevant for all of us. Ami mindannyiunk számára releváns. And these Purusha Shukta prayers, part of what they do is compare this material realm versus the spiritual realm. And again you get this message, nothing, we're nothing. És a Purusha Shukta imák szintén arról szólnak, ugye összehasonlítják a lelkit az anyagi világgal, és az az üzenet, hogy mi mennyire jelentéktelenek vagyunk. So that is chapter 6. Ez a 6. fejezet. And it's 1 o'clock and we have 1 chapter to go. És most már 1 óra van, és még van 1 fejezetünk hátra. So I'll be very quick. Szóval nagyon gyors leszek. There's 25 incarnations which are described here. 25 inkarnációról van szó. And it's described that they are all ultimately coming from Lord Vishnu. És olyan módon vannak bemutatva, hogy végső soron mindannyian Vishnuból származnak. Some people are disagreeing with me. What's the problem? Vannak, akik nem értenek velem egyet. Mi a probléma? So sometimes, you can say, it's described that Krishna, sorry, he's cut here, we apologize, he's the 8th incarnation of Lord Vishnu. Sokszor mondják azt, hogy Krishna, elnézést, hogy itt pont úgy félig látszik csak Krishna, de hogy azt mondják, hogy Krishna a 8. inkarnációja Vishnunak. So is Krishna an incarnation of Vishnu? Krishna ő Vishnunak egy inkarnációja? Or Bhagavatam says, Ete chamsa kalapumsa Krishna stu Bhagavan Swayam. This is the Paribhasa Sutra of the Bhagavatam. Ugye ez a Bhagavatam ezt mondja, Krishna stu Bhagavan Swayam, ez a Paribhasa Sutrája a Bhagavatamnak. Fundamental statement that Krishna is the ultimate, the fountainhead of all other incarnations. Krishna ő minden más inkarnációnak az eredeti forrása. So which is true? Ami igaz. I won't ask you because it will take longer. Nem fogom tőletek megkérdezni, mert most hosszabb idő lenne. Both are true. De igazából mind a kettő igaz. Yes, Krishna is a source of all incarnations. Igen, Krishna minden inkarnációnak a forrása. That is a fundamental truth. Ez egy alapvető igazság. At the same time, when Krishna manifests in this material world, he does so through the agency of Śrīmad-Bhāgavatam Vishnu. Ugyanakkor egy időben, hogy amikor Krishna megjelenik ebben a világban, akkor azt Śrīmad-Bhāgavatam Vishnunak a segítségével vagy közreműködésével csinálja. Yeah, so Krishna comes through Vishnu. Krishna ő Vishnun keresztül jelenik But meg. only for the purposes of manifesting in this material realm. De csak abból a célból, hogy megjelenjen ebben a He világban. follows certain rules. Bizonyos szabályokat követ. He breaks rules as well. Valahogy szabályokat szeg meg. Krishna's never bound. Krishnát sosem kötik a szabályok. It's described in Tasya Karyam Karanam Cha Vidyate. Krishna has no duties, no responsibilities. Krishnának nincsenek kötelességei vagy felelősségei. Nothing and no one can bind Krishna. Senki és semmi nem tudja megkötni Krishnát. Apart from Mother Yashoda, love. Persze Yashoda anyán kívül, ugye szereteten kívül. Krishna is ultimately Sarva Karana Karanam, the cause of all causes. Krishna ő végső soron Sarva Karana Karana, minden ok eredeti oka. And so various activities are described of Krishna here in this chapter. Ebben a fejezetben Krishnának a különböző tetteiről van szó. And ultimately the conclusion of the chapter is that it is easier to count the number of atoms in this universe than to understand the greatness of Krishna. És a fejezetnek a konklúziója, következtetése az, hogy könnyebb megszámlálni
az univerzum atomjainak a számát, mint hogy Krishnát megérteni. And it's even impossible to understand the extent of this material energy, never mind the spiritual energy. Igazából lehetetlen megérteni ennek az anyagi teremtésnek a határait, vagy a dimenzióját, nem is beszélve a lelki dolgokról. So this is a thought that I want to leave everyone with today. Ez az a gondolat, amit utolsó benyomásként szeretnék bennetek hagyni itt a végén. That Krishna, God, He's so great. Hogy Krishna, Isten annyira nagyszerű, vagy annyira nagy. He's so amazing. Annyira csodálatos. He's so wonderful. Annyira lenyűgöző. That even we can't understand Him. Hogy még mi sem érthetjük őt meg. He's inconceivable. Felfoghatatlan. And we have to come to terms with that concept. És ezzel az elképzeléssel meg kell barátkoznunk. And deal with our ego, which wants to feel that, well, okay, if He's really God, then I can understand Him. És valahogy ezt a hamis egót félre kell tennünk, hogy hát igen, hogyha ő valójában Isten, akkor én meg fogom tudni érteni. This is really true, then I should be able to understand Him. Hogyha ez igazából igaz, akkor nekem tudnom kell őt megérteni. No, if He's really the absolute truth, then I should never be able, then I can't understand Him. That's the point. Nem, hogyha ő valóban az abszolút igazság, akkor sosem fogom őt teljesen megérteni. And this can help us to understand and imprint on our hearts that yes, He's God and I'm dog. És akkor ez segít nekünk megérteni ezt a felfogást, hogy igazából ő Isten, mi pedig kutyák vagyunk. Ugye angolul ez a 3 betű, hogyha más sorrendbe tesszük, akkor van, hogy God vagy dog, akkor ez más jelent. And therefore, I worship Him with my heart and soul. Ezért én a szívemmel és a lelkemmel imádom őt. Yeah, and therefore, what do we say? What's obeisances to Krishna in the Bhagavad Gita? Manmana bhavamad bhakto madhyaji mam namaskuru mam evaisya satam te pratijani priyosi me. What does a devotee do? He sees the greatness of Krishna and therefore worships Him with all his heart. Ez egy bakta mit tesz, mivel látja Krishnának a nagyságát, a fenségét, akkor teljes szívéből imádja őt. Thank you everyone for your kind attention. Köszönöm szépen mindannyiótoknak a megtisztelő figyelmeteket. Second canto is wonderful. Második ének csodálatos. You have to read it. El kell, hogy olvassátok. Don't get discouraged by the technicalities. Ne vegye el a lelkesedéseket ez a sok technikai részlet. We won't understand everything, that's okay. Nem fogunk mindent érteni, ez teljesen rendben van. Keep reading. Csak folytassátok az olvasást. Pray to Prabhupada that he helps the essence to enter your heart. És imádkozzatok Prabhupádhoz, hogy segítsen abban, hogy a lényeg az eljusson a szívetekig. Next week we continue with the final session of the second canto series. A következő héten folytatjuk ennek a második ének sorozatnak a befejező előadásával. Parikshit Maharaj has more questions. Parikshit Maharajnak további kérdései vannak. And Shukadeva Goswami has more wonderful answers. Shukadeva Goswaminak pedig további csodálatos válaszai vannak. So 10 o'clock, same time, same place. 10 órakor, ugyanitt találkozunk. Thank you again. Következő héten. Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai. Srila Prabhupada ki, Jai. Shishidanitai Vijay Guranga ki, Jai. Tribhuvana Sundar Shishirada Sham Sundar ki, Jai. Gaura Bhakta Brinda ki, Jai. Nittai Gaur Premanandi, Hari Hari. Ānanda Caitanya Prabhu ki jai. Gaura Bhakta Brinda ki, Jai.